Hare Krishna. Hare Krishna. Today is Sunday, the 12th of October 2025. Ma 2025. október 12-e vasárnap van. And we are doing which canto? Melyik éneket vesszük ma? 8th canto. A 8. éneket. And today's which session? És melyik találkozás van ma? Második again. A második. Second. Second. And we are discussing today, does anyone know? Tudja valaki, hogy mit fogunk ma megbeszélni? Anyone know what the topic is today? Tudja valaki, hogy mi ma a téma? Churning of the milk ocean, very good. A tejóceán kiköpülése, nagyon jó. So, yes, it's a very wonderful topic. Ez egy csodálatos téma. And there's many wonderful lessons which come from this theme. És nagyon-nagyon sok csodálatos tanulságot vonhatunk le belőle. We're covering quite a few chapters in this 8th canto today. Jó pár fejezetet fogunk ma venni. But before we begin, let us do some prayers in order to invoke auspiciousness from our superiors. De először mondjuk el az imákat, hogy valami kedvezőséget kérjünk a feletteseinktől. So that we can evoke Bhagavatam and Krishna into today's proceedings. Azért, hogy meghívjuk a Bhagavatamot és Krishnát a mai találkozáshoz. Om Jnana-timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Mukam Karoti Vachalam Pangum Langaite Girim Yat Kripa Tamaham Bande Shri Gurun Dinataranam Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasati Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. And as always, we will do these prayers. És mint mindig, most vesszük ezeket az imákat. These prayers from Sanatana Goswami, Sanatana Goswami imái, which glorify the wonderful, powerful effects of taking shelter of Śrīmad-Bhāgavatam. amely dicsőíti azt, hogy milyen csodálatos hatása van, ha menedéket veszünk a Śrīmad-Bhāgavatamnál. Sarva Shastra-abdi Piyusha Sarva Vaidaika Satphala Sarva Siddhanta Ratnadhya Sarva Lokaika Drikprada Sarva Bhagavata Prana Śrīmad-Bhāgavata Prabho Kalidvanto Ditaditya Shri Krishna Parivartita Paramananda Pathaya Prema Varshyaksharayate Sarvada Sarvasevyaya Shri Krishnaya Namostute Madeka Bandho Matsangin Madguru Manmahadana Mannishtarka Madbhagya Maddananda Namostute Sadhu Sadhu Tattayin Ati Nichochatakara Hanumuncha Kadachinmam Prema Hritkantayos-pura. Reading the translation. Maraji, can you read the first? Olvassuk a fordítást. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, ó nektár, amelyet az összes védikus szentírás óceánjából köpültek, ó a védek legkiemelkedőbb transzcendentális gyümölcse, ó te, aki minden lelki filozófiai következtetés égkövével rendelkezel, ó te, aki spirituális látást adsz a világ minden emberének. Interesting, we have churning here. Érdekes, hogy itt van a köpülés. Yeah, so we're churning. The Bhagavatam is churning the nectar. A Bhagavatam kiköpüli a nektárt. There is a lot of nectar within the Vedic literatures.
A védikus irodalomban nagyon sokszor fordul elő a nektár. They're very broad, very vast. Nagyon széles, nagyon nagy. But bhakti, which is the jewel in the crown of the Vedic literatures, De a védikus irodalomnak a koronagyémántja az a bhakti. it pops up in various places, És különböző helyeken előbukkan. but not in a pure form, De nem a tiszta formájában. not in a very clear way. Nem nagyon tisztán. That this is the topmost yoga system. We have this little book called the topmost yoga system. Ugye, van ez a kis könyv, hogy a jóga rendszerek csúcsa. So, therefore, Vyasadeva wrote the Śrīmad-Bhāgavatam. Ezért írta Vyasadeva Śrīmad-Bhāgavatamot. Years ago, we discussed how the Bhagavatam came about. Sok-sok évvel ezelőtt megbeszéltük, hogy lett a Bhāgavatam. If I remember correctly, it was almost 3 years ago when we started this. Ha jól emlékszem, talán 3 éve is van lassan már, hogy elkezdtük ezt a sorozatot. Time flies when you're having fun. Hogy amikor jól érezzük magunkat, akkor nagyon repül az idő. Nem, magyarul nem. Így. You said when we are Time flies when you're having fun. Repül az idő, igen. having fun. When you're having fun. Akkor jól érezzük magunkat, vagy Jó. having fun. That cannot be translated. Amikor viccünk van, de hát ennek nincs értelme. So we discussed how Vyasadeva, he took the essence, he was instructed by his Guru Narad Muni to write one literature which really gets to the essence of the entire body of the Vedic literatures. Vyasadeva azt az utasítást kapta a lelki tanítomásterétől, Narada Munitól, hogy írjon egy olyan irodalmat, ami a leglényegét kifejezi a dolgoknak. And therefore, through this churning, what happens when you churn milk? Mi történik, hogyha a tejet köpüljük? What do you get? Mit kapsz? Ghee. Butter. Butter. Vajat kapunk, vajat. It depends, you know, we use different terms. If you churn yogurt or you churn milk, then what comes? You get the essence of the milk. Különböző módon szoktuk ezt kifejezni, hogy joghurtot vagy tejet köpülünk, de a lényeg az, hogy a leglényegét kapjuk el annak a valaminek. So by churning the Vedic literatures, you get the essence of the Vedic literatures. Hogyha a védikus irodalmat köpüljük, akkor a védikus irodalom lényegéhez jutunk. So through this churning process, what do we have? We have the Śrīmad-Bhāgavatam. És mi lett az eredménye ennek a köpülési folyamatnak? A Śrīmad-Bhāgavatam. Sarva Vedaika Satphala. This is the essence of all of the Vedic literatures. Ugye az összes védikus irodalomnak a lényegéről. Or the Satphala, the eternal fruit, or the actual fruit of the Vedic literatures. Vagy úgy is mondhatnánk, hogy a védikus irodalomnak az igazi gyümölcse. And therefore we take shelter of Śrīmad-Bhāgavatam. És ezért veszünk menedéket a Śrīmad-Bhāgavatamnál. Okay, next, Mataji. Korochandra Kamachi. Prabhu. Ó nagy gazdaságom, ó megmentő, ó jó szerencsém, ó boldogságom, tiszteletteljes fordulatomat ajánlom neked. Who's experienced ecstasy when reading Bhagavatam? Ki az, aki extázist tapasztalt, amikor a Bhagavatamot olvasta? Okay, I'm not necessarily talking about bhava, but some real connection with Krishna through reading Bhagavatam. Ez egy igazi kapcsolat Krishnával, hogyha olvassuk a Bhagavatamot. Feeling like you've been transported into another world. Úgy érezzük, hogy egy másik világba kerülünk át. I was in Szolnok yesterday. Tegnap Szolnokon voltam. And there's a couple of devotees from Szolnok. So. Itt vannak a szolnoki bakták. I was speaking about Radhesham. És beszéltem Radheshamról. And I was talking about
There's one kirtan from December the 25th, 2007. 2007. december 25-én volt egy kirtan. And in this kirtan, Srila Shiva Maharaj was singing, Ennél a kirtannál Srila Shiva Swami énekelt, and the devotees were of course responding. és ugye ilyen felelgetős volt, tehát a bakták meg feleltek. Whilst the devotees were responding, Maharaj was preaching to the devotees. És amíg a bakták válaszoltak, addig Maharaj prédikált a baktáknak. And he was explaining how Radhisham is sitting on the banks of the Yamuna. És magyarázta, hogy Radha és Shyama a Yamuna partján ül, And they're saying to the devotees, entertain us. és azt mondják a baktáknak, hogy tessék, szórakoztassatok minket. So we're singing, chanting and dancing for the pleasure of Radhisham. Tehát mi azért énekeltünk, táncoltunk, hogy Radha és Shyamnak örömet szerezzünk. And that is for their pleasure. És ez az ő örömük. And as we're doing so, this is called the reality kirtan. Ezt úgy hívják, hogy valóságkirtan. Because Maharaj makes this point that this is reality. Mert Maharaj aláhúzta ezt a dolgot, hogy ez a valóság. Being in Radhisham's temple room and also being in Gaurnitai's temple room, Radha és Shyam templom szobában és természetesen Gaurnitai templom szobában is. I was glorifying Radhisham yesterday. Ugye én dicsőítettem Radha és Shyamot tegnap, And then in the room next door, a picture of Gaurnitai fell. és a szomszéd szobában Gaurnitai képe leesett a falról. And then we were all looking at each other saying, what does this mean? És akkor mindannyian töprengtünk, hogy ez mit jelent. It's quite inauspicious if a picture of Gaurnitai falls. Ez nagyon kedvező, hogy a kedvező? Inauspicious. Kedvezőtlen, hogy Gaurnitai képe leesik. So then I realized that I should be also glorifying Gaurnitai. Ja, igen, akkor ebből megértettem, hogy hát azért Gaurnitait is dicsőítenem. So then I tried to balance things out a little more in the rest of my szépen talk. ki kell egyensúlyozni a dolgokat. Yeah. So being in front of Gaurnitai, being in front of Radhisham, chanting and dancing for their pleasure, this is reality. Tehát, hogyha Gaurnitai előtt, Radha és Shyam előtt énekelünk és táncolunk, ez a valóság. And everything else is illusion. És minden más illúzió. And the first verse of Śrīmad-Bhāgavatam explains this, that what Bhagavatam does is that it helps us to distinguish between reality and illusion. És a Bhagavatamnak mindjárt az első verse ezzel foglalkozik, hogy a Bhagavatam segít minket, hogy megkülönböztessük a valóságot az illúziótól. Because Bhagavatam purifies and adjusts our value system. Mert a Bhagavatam az megtisztítja és helyreigazítja az értékrendünket. And therefore the way we look at the world changes. És így megváltozik az a mód, ahogy a világot tekintjük. So I'm sure you've all experienced that. Biztos vagyok benne, hogy mindannyian tapasztaltátok ezt. Imagine your life, remember your life before Krishna consciousness. Csak emlékezzetek vissza az életetekre Krishna tudat előtt. And how much Bhagavatam and the teachings of Krishna consciousness, which are fundamentally governed by the Bhagavatam, how much they've changed everything. Hogy a Krishna tudat és a Bhagavatam tanulmányozása mennyire mindent megváltoztat. Tadvāg visargo janataga viplavo yasmin pati shlokam abhadvati api. That this Bhagavatam is there to bring about a revolution, viplavo. Ugye a Bhagavatam azért van, hogy forradalmat csináljon. A revolution in the impious lives of the world's misdirected civilization. Hogy a világ félrevezetett embereinek számára egy forradalmat csináljon. We too were misdirected. Mi is félre vagyunk vezetve. And therefore Bhagavatam is bringing us back and helping us to see the essence of life. What is life actually about? És a Bhagavatam abban segít, hogy visszahozzon minket a helyes útra. So as we take shelter of Bhagavatam, ahogyan a Bhagavatamnál menedéket we veszünk, enter into the Bhagavatam world. ahogy belépünk a Bhagavatam világába, We experience connection. megtapasztaljuk, hogy kapcsolatban vagyunk. Maybe some signs of ecstasy. Lehet, hogy akár még extázist is érzünk, bizonyos jeleit mutatjuk. Boldogság. Is that the yeah? Happiness. Yeah, I know, but it's just not. It's not strong enough. Ez a boldogság szó, ez nem elég erős.
Extázis. Extázis. Igen, ez jobb. Yeah, you know, bliss and happiness Bliss. has just one word in Hungarian. But Hungarian is such a beautiful language. It's so A many. magyar egy nagyon szép nyelv, sok mindenben választékos, de a boldogságra nincsen külön szava. A lelki és az anyagi boldogság. And in our spiritual practices, this is what we should strive for. És a lelki gyakorlatunkban ez az, amiért küzdenünk kell. Krishna, I just want to experience a little bit of you. Krishna szeretne téged egy icipicit megtapasztalni. And that's what Bhagavatam allows us to do. That's what the holy name allows us to do. És ez az, amit a Bhagavatam lehetővé tesz, meg a Szent Név. Two very available means by which we can connect with Krishna. Ez a két lehetséges mód, ahogyan Krishnával kapcsolatba léphetünk. And finally, Végül, Mataji? Ó, Śrīmad-Bhāgavatam, aki szenté teszed a szerencsétleneket, ó, a legelesettebbek felszabadítója, kérlek, soha ne hagyd el, kérlek, nyilvánulj meg a szívemben és voltomban, a Krishna iránti tiszta szeretet kíséretében. How will Śrīmad-Bhāgavatam leave you? hogy hagyhatna el minket a Śrīmad-Bhāgavatam? Has anyone ever thought that before? Gondoltatok erre? I just pick up the book. What's the problem? How will Bhagavatam leave me? Hogy hagyhatna el engem a Bhāgavatam? We have, unlimited quantities of Bhagavatam to distribute. If anyone needs one, then they can come to me. Korlátlan példányszámban rendelkezésre áll a Bhagavatamnak, szüksége van rá, csak jöjjön hozzám. So there's no problem in printing the book. Nem gond a könyvet kinyomtatni. And if you can't have it printed, then just go online. It's all free. Database, is there. És hogyha nem akarod a kinyomtatott példányt, akkor ha felmész az internetre, akkor ott is olvashatod. But there's nothing like the physical book. Just remember that. There's nothing like the physical book. De azért egy tényleges kézbe fogható könyvnek nincsen párja. I can't help it. I'm sorry. I'm a book distributor. It's just. Elnézést kérek, de hát én könyvosztó vagyok. How will Bhagavatam leave you? Hogyan hagyhatna el téged a Bhagavatam? Question. Ez egy kérdés. But Sanatana Goswami is saying, please do not leave me. A Sanatana Goswami azt mondja, hogy kérlek, ne hagyj el. What does he mean? Mit ért ő ezen? I mean, the translation is correct. Helyes a fordítás. We shouldn't fall into illusion. Can you elaborate? Tehát, hogy ne essünk illúzióba, fejtsük ki ezt. We don't have the desire to pick up Bhagavatam. Hogyha nincs bennünk a vágy, hogy a Bhagavatammal kapcsolatban legyünk. Good. Jó. Yes, absolutely. And so what is? Let's dig into that a little deeper. So we don't have the desire to pick up Bhagavatam. Hogyha nincs vágyunk, hogy a Bhagavatammal legyünk. See, it's a relationship. Ez egy kapcsolat. And our desire, if we don't have a desire to pick up Bhagavatam, hogyha nincs bennünk a vágy, hogy Bhagavatam legyünk, then maybe to a degree Bhagavatam has retreated. akkor talán valamennyire a Bhagavatam visszavonul. Do you ever feel that sometimes you pick up your bead bag and it just flows? Volt olyan élményetek, hogy felkapjátok a dzsapátokat, és csak úgy folyik az egész? The holy name is just rolling off your tongue and you think, wow, what's happening here? This is... Ugye csak ilyen jól megy a dzsapázás, hogy mi történik? Where did the sun rise this morning? Which direction did it rise from? Melyik irányból kell fel a nap reggel? Yeah. And then other days you pick up the bead bag and it's like, Hare Krishna, Hare Krishna. És akkor máskor meg így megy a dolog a It's dzsapázás. difficult. What's the Nehéz. difference? Mi a különbség? Because the holy name may give itself, and other times the holy name may retreat. Hát a Szent Név van, amikor adja magát, és van, amikor visszavonul. Because the holy name is not just a sound. Mert a Szent Név az nem csak egy hang. I'm speaking, this is sound. Én most beszélek, ez hang. Of course, the more we align our words with Shastra, Guru Sadhu Shastra, the more it's not just sound.
Persze, minél inkább a sásztra szerint beszélünk, annál inkább több lesz, mint egyszerű hang. The holy name is living. A szent név él. Srila Satchidananda Maharaj has written a beautiful book called The Living Name. Srila Satchidananda Maharaj írt egy könyvet az élő név címmel. So the holy name reciprocates with us. A szent név viszonoz velünk. So if you're finding it difficult to chant, then it's a very good moment to analyze what have I done which has made the holy name retract. Hogyha nehezen megy a dzsapázás, akkor érdemes elgondolkoznunk azon, hogy mit tettem azért, hogy a szent név visszavonult. Two main things you should think about. Két dologra kell gondolni. Number one, Mi az első? offense against Vaishnavas. Vaisnavák elleni sértés. Number two, Második, anyone? ki tudja? Correct. Inattention. A figyelmetlenség. Yeah. These two things are the biggest killers of our chanting. Ez a két dolog a legkeményebb gyilkosa a mi dzsapázásunknak. So, holy name is living. A szent név él. It will retract and advance towards us according to how we serve the holy name. Úgy fog visszavonulni, vagy jönni hozzánk, ahogyan mi szolgáljuk őt. Bhagavatam is the same. A Bhagavatam ugyanilyen? Bhagavatam is living. A Bhagavatam él. It is the book incarnation of the Lord. Ő az Úrnak a könyv inkarnációja. And Bhagavatam may become more open A Bhagavatam kinyílhat, and sometimes more closed, és máskor meg összehúzódik. depending on how we interact with Bhagavatam. Ez attól függ, hogy hogyan vagyunk kapcsolatban a Bhagavatammal. If Bhagavatam, meaning Krishna, same. Ugye a Bhagavatam ez Krishnát jelenti, tehát ugyanaz. If Bhagavatam is not pleased with our activities, with our approach, Hogyha a Bhagavatamnak nem tetszik, amiket csinálunk, vagy ahogy megközelítjük, then the book is open, the ink and the pages and the ink is there, but it doesn't go in. akkor hiába van nyitva a könyv, rajta a tinta, nem fog behatolni. And sometimes you may open the pages and a whole world comes alive. És van úgy, hogy kinyitod az oldalakat, és egy egész világ nyílik And meg. then you come to the understanding that this is not just a book. És akkor megérted, hogy ez nem csak egy könyv. This is not just, you go to a bookshop and pick up a book and it's black and white pages and black ink. Tehát ez nem olyan, bemész a könyvesboltba, és ott egy könyv, papír és tinta. This is living. Ez él. This is Krishna. Ez Krishna. So we're begging Bhagavatam, we're begging Krishna, please do not leave me. Tehát mi könyörgünk a Bhagavatamhoz, könyörgünk Krishnához, kérlek, ne hagyj el. Do not retreat. Ne vond vissza magad. Please open up to me. Kérlek, nyílj meg nekem. And when we're praying like this from our hearts, És hogyha a szívünkből imádkozunk így, then Bhagavatam will reciprocate. akkor a Bhagavatam fog viszonozni velünk. Because praying from the heart it also requires some qualification. Mert azért a szívből imádkozáshoz is kell valami képesítés. Okay. Śrīmad-Bhāgavatam ki. Jai! I'll do the whole session on this topic. egy egész ülést lehetne szentelni ennek a témának. Okay, so as you will remember, last week we discussed Gajendra. Emlékeztek, a múlt héten Gajendráról beszéltünk. Main topics that you received from last week. A fő téma a múlt hétről. What do you remember? Miről emlékeztek? Yes, Prabhu. Gajendra az elefántok. Igen, de a fő téma, amit kaptál. What was the main? A napok, napjai, Aha. például, ez azon a napon történt, és most egy másik, ugyanazon a napon egy másik történetet vizsgálunk meg ma. So during Lord Brahma's day, various different pastimes took place. Tehát, hogy Brahma egy napjában különböző kedvtelések történnek. And we're going to come back to the same chart, which looks at Brahma's day and the 14 Manus. Ugye volt az a táblázat a Brahma egy napjával, a 14 Manuval, And various pastimes that took place in various manvantaras. és a különböző
kettelések azok különböző manvantarákban történtek. Any topic which you took from last week? Milyen témát hoztatok még el a múlt hétről? Question? Yes, much. Kérdés. Ugye az imáknak a Igen. ereje, hogy fontos, hogy The force, the strength of prayers. Again, Mojaru. Az imák ereje. So Gajendra had nothing. Gajendrának nem maradt semmije. He would have died. Meghalt volna. And death has this ability to really make us focus on the essence. És a halál az megnehezíti, hogy a lényegre koncentráljunk. Megnehezíti? Megnehezíti. No. Megkönnyíti? Igen. Megkönnyíti, bocsánat. Yeah. But what else do I have? So Most mit Gajendra, csináljak? he remembered a prayer that he had made in his previous life. Gajendra visszaemlékezett arra az imára, amit előző életében mondott. And because he had nothing else, that prayer came from the heart. És minthogy semmi egyeben nem volt, ez az ima a szívéből jött. And ultimately, Krishna is a heart person. És hát Krishna egy csupa szívember, vagy nem ember, hát csupa szív lény. Person, he's supreme personality of God. Csupa szív személy. Yo. And so he has rules. You know, yetamam prapadyante, sarvadharmam parityaja. He has these rules. Vannak szabályai, persze ad szabályokat. Sounds a bit strict sometimes. Néha eléggé szigorú. Srila Prabhupada says at times that Chaitanya Mahaprabhu, no rules. He's just giving. Srila Prabhupada azt mondta egyszer, hogy az Úr Chaitanya Mahaprabhunak nincsenek szabályai. He's just giving. Ő csak ad. Whereas Krishna wants something and then he gives. Krishna viszont megkövetel dolgokat és akkor ad. But actually, ultimately, Krishna is just looking for one thing. De végsősorban Krishna csak egy valamit szeretne. What's Krishna looking for? He has everything. Sarva karma. Neki mindene megvan, hát akkor mit vár tőle? So what's Krishna looking for? Our heart. A szívünket kívánja. That's all he's looking for. Csak ez kell neki. Does it cost anything? Ez pénzbe kerül nekünk? Free. Ez ingyen van. It's just our heart. Csak a szívünket kívánja. What's the verse? 9:26. A 9:26-os vers, ki tudja? Offering your food and offering patram pushpam phalam toyam yome bhakti prayachati tadaham bhakti uparitam ashnami prayatatmanaha. If as long as you offer with bhakti, with love, Hogyha te egy baktival, tehát szeretettel ajánlasz nekem valamit, Krishna will accept. akkor Krishna elfogadja. Because all he's looking for is a little bit of love. És mert neki nem kell semmi más, csak egy icike-picike szeretet. So then when Bhagavatam is littered with pastimes when devotees take shelter of Krishna, he gives everything. A Bhagavatam tele van olyan esetekkel, amikor valaki szívéből odaadja magát Krishnának. Krishnának mindene megvan. So sometimes we may chant our 16 rounds. Van úgy, hogy lecsapázzuk a 16 kört, And then when you finish, then it's like, okay, Krishna, here you are, here's my 16 és akkor rounds. azt mondja, okay, rendben van, Krishna, megkaptad, nesze. You asked for 16 rounds, I took the vow, here you are, done. Megkövetelted, hogy 16 kört csapázzak, nesze, itt van. Are you happy now, Krishna? Most akkor Krishna boldog vagy? And Krishna's thinking, Krishna azt mondja, I mean, yeah, kind of, but you know, not really. Kind of, hát mondjuk rá, but not really. de nem igazán. Because this is a medium through which you can give something else, which is what I really want. Ez az a közeg, amelyen keresztül tényleg tudsz adni valamit, amit igazán szeretne. I just want a little bit of love. Egy icipici szeretetet. That's all. Csak ennyi. Is that too much to ask for? Ez nagyon nagy kérés. I made it free. Tehát ez ingyen van. You don't have to pray. You don't have to pay anything. Nem kell fizetni. I tried to make it as easy as possible for Most you. már annyira megkönnyítettem neked, Because I made the whole system. Krishna's designed the whole system. tehát Krishna tervezte ezt az egész rendszert, So he made it as easy as possible for us. tehát olyanra tervezte, hogy annyira a lehető legkönnyebb legyen a számunkra.
And that's all he's looking for. Csak ez kell And neki. that's the essence of Krishna consciousness. És ez a Krishna tudatnak a leglényege. So we learn from the Gajendra pastime that okay, sometimes we have to go through great difficulties. Krishna has to squeeze the love out of us. Tehát a Gajendra történetéből megtanulhatjuk, hogy időnként Krishna ilyen nehéz helyzetekbe rak minket, és így megpróbáljunk belőlünk kifacsarni azt a kis szeretetet. Let's not make him squeeze. Hát akkor próbáljuk meg úgy csinálni, hogy ne kell neki facsarni. Because that's not good for us, it's not comfortable for us either. Nekünk se jó az. Okay, so we learned many things from the Gajendra pastime. Tehát nagyon sok mindent megtanultuk a Gajendra Today kettelésből, we will continue with the churning of the milk ocean. és most folytatjuk ma a tejóceán kiköpülésével. And then a little bit about leadership and management from the description of the Manus. És egy kicsit még a Manukról is lesz szó. So this is chapters 5 to 14. That's 10 chapters we're covering today. Ez most 10 fejezet lesz, az 5-östől a 14-ig. And then next week we're also covering 10 chapters with the Vamanadev Lila. És a következő alkalommal megint csak 10 fejezetet fogunk venni, a Vamanadev kettelést. And with that we will complete Canto 8. És ezzel be fogjuk fejezni a 8. éneket. And then at some point next year we will continue with Canto 9. Bocsánat. És valamikor jövőre folytatni fogjuk a 9. énekkel. Because unfortunately I'm traveling. Sajnos utazni fogok. So, Gajendra, Gajendra, churning of the milk ocean. a tejóceán köpülése. Okay, so this is a famous pastime. Ez egy nagyon híres kettelés. Many people all across the world know this pastime, particularly in Asia. Az egész világon mindenhol ismerik ezt a kettelést, különösen Ázsiában. And it's many shastras describe the story also. Nagyon sok szentírás is foglalkozik ezzel a történettel. From different perspectives sometimes. Néha különböző szempontból. So this is not only in the Bhagavatam. Tehát ez nem csak a Bhagavatamban fordul elő. Sometimes it's referred to in various other places also. Több helyen is utalnak rá. I'm going to remind you of this chart that we had last week. Hadd emlékeztesselek benneteket erre a táblázatra, amit a múlt héten vettünk. You may remember we went over Vedic time. Átvettük, hogy milyen a védikus időszámítás. 14 Manus. 14 Manu. In one day of Brahma. Brahma egy napjában. How many Divya Yugas in day of Brahma? Hány Divya Yuga van Brahma egy napjában? 4 Yugas in one Divya Yuga. Egy Yuga egy Divya Yugában. 4 Yuga egy Divya Yugában. Satyayug, Tretayug, Dvapar-yug, Kali-yug. 4 in one Divya Yuga. Tehát ez a 4 Yuga van egy Divya Yugában. 1000 Divya Yugas in a day of Brahma. És Brahma egy napjában 1000 ilyen Divya Yuga van. 14 Manus. 14 Manu. Means there's 71.4 Ez azt jelenti, hogy 71,4 Divya Yugas Divya Yuga in one Manu. egy Manu alatt. Anyway, we went over this last week. We don't have to go over it again. If anyone would like a refresh, then last week's session is available. Tehát most Or will be available soon. nem fogunk megint részletekbe menni, ha valaki ismételni akar, akkor vegye elő a múltkori előadást. But basically, remember what we said last week. Parikshit Maharaj is curious to know what is a day of Brahma like? What happens on earth during one day of Brahma? De csak úgy emlékeztető, Parikshit Maharaj kíváncsi, hogy mi történik a Földön egy Brahma egy napja alatt. It's 4.32 billion years. 4,32 milliárd év. I'm curious, what happens? Mi történik? Mi történik ennyi idő alatt? So then we see that already we've talked about Swayambhuva Manu. Ugye látjuk, hogy már Swayambhuva Manuról beszéltünk. Cantos 3, 4 and 5 we heard about the offspring of Swayambhuva Manu. A 3-as, 4-es, 5-ös énekben az ő utódairól van szó. Yeah, so that's all about
the first Manu. És ez még csak az első Manu. Yeah, and then briefly he went over Manus 2 and 3. A 2-es, 3-as Manuról beszélt röviden. And then last week we spoke about the fourth Manu, that's Tamasa És Manu. múlt héten a 4. Manuról volt szó. And how this Tamasa. Gajendra pastime takes place. És hogyan történt a Gajendra kedvtelés. And now we move on a little bit. Most egy kicsit tovább megyünk, Explain something very brief on the fifth Manu. és egy nagyon rövid ismertetés lesz az 5. Manuról, And then we hear all about the sixth Manu. és aztán sokat hallunk a 6. Manuról. Shukadev Goswami just mentions that yes, then during the sixth Manu, the reign of the sixth Manu, his name's Chakshusha Manu. Ugye Shukadev Goswami csak megemlíti, igen, van a 6. Manu, Csáksus Manu, And during his reign, there's a churning of the milk ocean. és az ő uralkodása alatt történt a tejóceán And köpülése. he's just about to continue. És éppen folytatná, And Parikshit Maharaj says, hey, hold on. és akkor Parikshit Maharaj azt mondja, várj, álljunk meg egy pillanatra. That sounds interesting. Ez nagyon érdekes, Please tell me more. mondj többet erről. So then, Shukadev Goswami stops and explains this churning of the milk ocean. Akkor Shukadev Goswami megáll, és elmondja ezt a tejóceán köpülését. From this churning, many wonderful things come. Ebből a köpülésből sok csodálatos dolog jött ki, And in similar way, from the churning that we'll do, and from the churning that we see in the Bhagavatam, many wonderful points come out. ugyanúgy hogyha mi köpülünk, vagy ha a Bhagavatamot köpülik, nagyon sok minden jön ki belőle. And then next week, we will hear about the seventh Manu, and a highlight there is Vamanadev and Balimana. És a jövő héten lesz a következő 7. Manu, és lesz a kedvtelése a Vámadadévnek. You know, it's important to remember that, this is even one Manu is a long time period. Azért nem baj, ha emlékezünk arra, hogy egy Manu is nagyon hosszú idő. It's hundreds of millions of years. Évszázmilliókról A beszélünk. lot happens during these times. És ennyi idő alatt elég sok minden tud We történni. just hear a teeny-weeny little bit. És mi ebből csak egy icipici kis morzsát kapunk. Itsy-bitsy. But there's so much more. De annyi minden van még, This is just a little highlight. egy icipici kis megvilágítás vagy Yeah, kiemelés. So if you think about Srila Prabhupada's time, Hogyha a Srila Prabhupád idejére gondolunk, he established ISKCON 1965 to 1977, 12 years. ugye, hogyha azt vesszük, hogy 1965-ben megalapította az ISKCON-t, 77-ben eltávozott, ez 12 év. This is a Nitya Siddha. Siddha Purush, Srila Prabhupada. Tehát ez He's a Nitya Siddha. ő egy nitya siddha. Every örök move felszóló he személy. makes is worthy of glorification, recording, talking about it, understanding it. Minden darabka, amit csinált, az érdemes arra, hogy feljegyezzük, hogy tanulmányozzuk, hogy dicsőítsük. Over the years, so many biographies have been written about Srila Prabhupada. A sok év alatt egy csomó életrajzot írtak Srila Prabhupádról, But still, it doesn't describe everything. You de can't. még így sincs minden And rögzítve. that's 12 years. És ez csak 12 év. So imagine how much is going on. Most csak gondoljátok meg, mennyi minden történik egy Actually, it's Manuban. mind-blowing. Ez észbontó. But what this does for me is just makes me think, wow, Krishna is amazing. Ugye ennek végül is egy mondatban lehetne összefoglalni, hogy Krishna nagyon döbbenetes. He's wonderful, he's amazing, he's so profound, and I'm so small and insignificant. I should worship Csodálatos, lélegzetelállító, és én meg annyira pici vagyok. him. And therefore I should worship him. Tehát nekem őt kell imádni. Okay, so what will we cover in this session? Na, mit fogunk megbeszélni? In these 10 chapters, Ez a 10 fejezet. yeah. So Parikshit Maharaj was fascinated by this story of the demigods and demons. Parikshit Maharaj elmét megragadta ez a fantasztikus történet a félistenekről és a démonokról. How is it that these two arch enemies can come together and cooperate? Hogy lehet az, hogy ez a két ős ellenség valahogyan összeáll
összeáll és együttműködik. Srila Prabhupada said, your love for me will be shown by how you cooperate. Srila Prabhupada azt mondta a távozása előtt, hogy az irántam való szeretetet úgy tudjátok kifejezni, hogyha szépen együttműködtök. Cooperation can be difficult between friends. Még barátok között is nehéz lehet az együttműködés. They say don't mix business with pleasure. Azt szokás mondani, hogy ne keverjük össze az üzletet a barátsággal, mondjuk így. Működik? Magyarul. A barátságot az üzlettel ne keverjük. Yeah. So, but then these are demons and demigods. They're arch rivals from time immemorial. De hát a démonok és a félistenek, hát ezek ős ellenségek időtlen idők óta. Of course, they're stepbrothers. Persze, stepbrothers, tehát tulajdonképpen féltestvérek. Igen. Igen. Yeah, félistenek, féltestvérek. Féltestvér is when one parent is common. Correct. Okay? Who's a common parent? Ki a közös szülő? Common parent. Ki a Brahma? Nem Krishna. Yeah, Krishna ultimately, yes. Persze végsősorban Krishna. Kashyapa Muni. Kashyapa Muni. Kashyapa Muni has many wives. One is Diti and Aditi. Aha, ugye Kashyapa Muninak több felesége van, Diti, Aditi. Diti has the Daityas. Oh. The sons of Diti are the Daityas. Igen, a Ditinek a gyerekei a dajtyák. Daityas are? Ők micsodák? Félisten. The other one, demons. A démonok. One of the two. A kettő közül az egyik. And then Aditi has the Adityas. A Aditinak van az Aditya gyerekei. And therefore the Adityas are the félistenek. Tehát az Adityák a félistenek. Same father, Kashyapa Muni. Ugyanaz a szülő, ugyanaz az apa. Bocsánat, But of course this is the beginnings of the universe. De hát ez persze az univerzum legelső idejéből So van. there's going to be a bit of, cross-contamination, Tehát így aztán elég sok keveredés van azért azóta. They're progenitors. Hát ők ősapák. They're meant to have many, many children. Ugye nekik az a dolog, hogy sok-sok gyerekük legyen. But they're eternally enemies, demigods and De demons. ős eredetileg ők ellenségek. So it's an event. One fine day they came together and decided to cooperate. Tehát egy szép napon úgy döntöttek, hogy együtt fognak működni. Like Harry and William, Harry and Will. Sorry, we're not in England, What but is still. Oké. Tehát igen, mint ahogy, hát igen, oké. Sorry. But this is a very strong import in psychology because it's the jealousy between siblings. Yes. Yeah. Yes. So maybe there's a bit of that between the demigods and the demons. Yeah, tehát ugye, Jealousy between the siblings. ugye ez az egész démonok meg félisteneknek a ellenségeskedése visszavezethető a testvérférzékenységre. So it's a very unique pastime, let's put it. Ez egy nagyon különleges kedvtelés, az So a we'll be lényeg. hearing today about how the demigods are cursed. Halljuk, hogy a félisteneket hogyan átkozzák meg, They cooperate and there's therefore churning. ugye hogyan működnek együtt, és aztán kezdik a köpülést. From this churning, many wonderful things come. Ebből a köpülésből nagyon sok érdekes dolog jön But ki, the last and most important thing, de a legfontosabb, utolsó what dolog, they're all looking for and all waiting for, amire mindenki vár, mindannyian várnak, is a nectar. az a Nectar. nektár. And that nectar is the nectar of immortality. A halhatatlanság Who nektárja. wants to die? Ki akar meghalni? No one wants to die. Because this nectar gives you youthfulness. Mert ez a nektár fiatalságot ad. You want some nectar, don't you, Madhu? Maybe. Okay, if you have some. Right. So this is what they're all looking for. Tehát mindannyian ezt keresik. And so then Mohini Murti, that's the Lord, has to come in order to make sure that the demons don't grab the nectar and distribute it among És them. aztán megjelenik a legfelsőbb úr, mint Mohini Murti, annak érdekében, hogy ne a démonok kaparintsák meg a halhatatlanság nektárját. Then we hear about another fight. Aztán lesz még egy csata. They continue Mi a harc? fighting now.
Most már ezután már harcolnak. back to normal. The demigods and Ja, demons are ugye back to normal. minden visszamegy a normális kerékvágásba. And then how Lord Shiva is bewildered. És hogyan zavarodik össze az Úr Shiva? So this is what we have in store today. Ez a mai adag. So, okay. Once Durvasa Muni is in town. Egyszer volt, hol nem volt, Durvasa Muni megjelent a városban. Durvasa Muni, he's called Durvas. Az neve ugye az, hogy Durvas. Dur means terrible, very bad. Dur azt jelenti nagyon rossz, rémes. Durva. Durva. Durva, yeah? And then Vas. Vas means to live. Vas az élni. So Durvasa Muni is very difficult to live with. Tehát Durvasa Munival nehéz együtt élni. Yeah? I'm sure you can think of someone who's in that category. Biztos eszetekbe jut valaki, aki ebbe a kategóriába esik, de ne a feleségeteket emlegessétek. I mean, Durvasa Muni is really intense. Durvasa Muni tényleg durva. He's not married and there's a reason for that. So I probably nem is nős, és ennek megvan az oka. I should be very. You can be very careful. We'll see why. You have to be very careful. De azért nagyon óvatosan kell róla beszélni, mert majd látni fogjátok, mert And these personalities are very powerful. ezek a személyiségek nagyon erősek. They have eyes and ears everywhere. Mindenütt ott vannak a szemei és a fülei. So Durvasa Muni has a reputation for becoming very angry very quickly. Durvasa Muni arról nevezetes, hogy nagyon könnyen dübegurul. So he's traveling through the universe. Ő utazik az And univerzumban. on one occasion he comes across Indra. És egy ilyen alkalommal Indrával találkozik. And when he sees Indra, Amikor látja Indrát, funnily enough, he pays respects. akkor érdekes módon a hódolatát ajánlja. Paying respects to Indra. Indrának hódolatát ajánlja. Why is he respecting Indra? He's a great sage. Hát ő egy nagy bölcs, miért ajánlja hódolatát Indrának? Actually, Indra is worthy of respect. Indrának tulajdonképpen Indra méltó arra, hogy tiszteljék. Yeah, because he's the king of the demigods. Ő a félistenek királya, They're all devotees, the ugye ők mind demigods. bakták. Various grades of devotees. Persze különböző szintű, fokon, de mégis bakták. But devotees nonetheless. Tehát bakták, az a lényeg. And he's very powerful. És hát ő nagyon hatalmas. He controls so many of the activities of the governing of the universe. Az univerzum irányításának egy csomó eleme fölött ő rendelkezik. And therefore Durvasa Muni pays him respects. Így Durvasa Muni kifejezi Actually, hódolatát. Bhagavatam says, Naitat samachare jatu manasa pihi anishvara, that great controllers, one should not imitate them, one should respect them. Tehát a nagy irányítókat Should respect them. Tisztelni kell. This is Should the imitate? No. one shouldn't imitate them, one should respect them. Igen, tehát nem szabad utánozni őket, de tisztelni kell őket. This is in the 33rd chapter of the 10th canto. A 10. ének 3. fejezetében van ez a vers. So Durvasa Muni pays respects. Tehát Durvasa Muni hódolatát ajánlja. And then he has a garland. És van egy virágfüzére, So he gives this garland to Indra. és ezt a virágfüzért ráakasztja Indrára. This is a standard method of showing respect. Ez egy szokványos módja annak, hogy kifejezzük a tiszteletünket. So Indra accepts the garland. Indra elfogadja a virágfüzért, And you know, sometimes as we do, if you're giving a class and you get a garland and then he takes the garland off. He accepts és it. ugye sokszor van úgy, hogy például van leckét adunk, akkor kapunk egy virágfüzért, és akkor azt leakasztjuk és letesszük. He took it off and he put it on the tusk of his elephant carrier, Airavat. És ő levette ezt a virágfüzért, és ráakasztotta az ő hátas elefántjának az agyarára. We heard about elephants last week. Múlt héten hallottunk az elefántokról. Elephants tend to be a little big, clumsy and not so sensitive. Az elefántok általában nagyok, egy kicsit ormótlanok,
And we spoke about és clumsy. nem túl érzékenyek. Again. And so we heard how we shouldn't be elephants in our community. Hallottunk arról, hogy ne legyünk elefántok a közösségünkben. Right? And so what does Eravat do with the garland? Tehát what's the what? Eravat. What does he do with the garland? Ja, Eravat mit csinál a füzérrel? He takes it off the tusk, he throws it on the floor, and he tramples on it. Tehát ugye az elefánt levette a virágfüzért az agyaráról, a földre dobta és megtaposta. Yeah, there's no malice, it's just, hey, he's an elephant, what do you expect? Ez nem rossz indulatból csinálta, hát csak ilyen elefántmódra viselkedett. Durvasa Muni sees. Durvasa Muni látja, hogy mi történik. What happens to Durvasa Muni? Mi történik Durvasa Munival? Have you ever felt this? The temperature rising. Akkor a fejében nőtt a nyomás, He gets angry és dühös lett. and he starts saying, offense! Az sértés! Very good. What an offense! How dare he! Micsoda sértés, hogy meri ilyet I csinálni? gave Indra this garland. Ezt a virágfüzért adtam neki, And now look, his elephant is trampling all over this és garland. nézd, és az elefántja meg tapos az én virágfüzéremen. And then he started to curse Indra. És neki kezd, hogy megátkozza Indrát. Durvasa Muni has a reputation for this. Durvasa Muniról ez tudnivaló. He's done this many times. Sokszor csinált ezt. A little later, in the 9th canto, És később, majd a 9. énekben, I'll very quickly give you a taster for the 9th canto. most csak így egy cseppnyi ízelítő a 9. énekből, There's a great Vaishnava king called Ambarish Maharaj. és volt egy nagy Vaisnava király, Ambarish Maharaj, And he's doing Ekadashi fast. és aki éppen egy ekadasi böjtöt tart, And it's just coming to the time to break the fast. és éppen jön annak az ideje, hogy meg kell törni a böjtöt. He's doing this fast for 1 year. Ezt a böjtölést egy évet csinálta, Okay, so 1 day Ekadashi fast is tough enough. de hát tudjuk, hogy még egy napig böjtölni ekadaszin az is épp elég, He's doing this fast for 1 year. és ő már egy éve böjtöl, Full fast. teljes böjt, So then Durvasa Muni comes just as it's time to break the fast. és Durvasa Muninak pont akkor kell beállítania, amikor ezt a böjtöt meg kéne And he törni, says, feed me. és azt mondja, hogy etess engem, But he's not alone. de nincs egyedül, He's got a little entourage. van egy pár tanítványa vele, 60,000 disciples. 60 000 tanítványa kíséri. So then Ambarish Maharaj says, of course, great sage. Ambarás azt mondja, hogyne, persze, hogy Shaking, quivering, egy kicsit reszket. And then he says, okay, we'll just go and bathe in the river and then we'll return. És akkor azt mondja Durvasa Muni, oké, lemegyek a folyóra fürödni, és akkor jövök So vissza. then he's bathing, Ő fürdik, and Ambarish Maharaj is looking at the clock. és Ambarás Maharaj megnézi az órát, He has to break his fast. meg kellene törni a böjtöt. And the time is getting closer and closer. You know, there's a window when you can break Ugye the fast. tudjátok, hogy a böjt megtörésére van egy ilyen tólig időpont. So then Ambarish Maharaj consults his advisors, Ambarás Maharaj megkérdi a tanácsadóit, hogy mit and csináljon, it's concluded that, okay, if you take a drop of water, ugye akkor azt mondják neki, hogy figyelj, egy csepp vizet vegyél magadhoz, then it's like you're breaking your fast, but akkor not ezzel breaking your tulajdonképpen fast. meg is törted a böjtöt, de nem is ettél. And in this way, because what's the dilemma? If I have guests. If I take prasad before them, then that is not correct. Tehát ugye mi itt a probléma? Az, hogy ugye vendégeid vannak. Tehát hogyha a vendégeid előtt fogyasztasz praszádomot, akkor az nem helyes. So then Ambarish Maharaj takes a drop of water. Tehát Ambarish Maharaj egy csepp vizet magához vesz. Durvasa, through his mystic potency, realizes. De Durvasa, akinek ilyen misztikus képességei vannak, ezt megérzi. And then he becomes again so angry, so quick. Megint dühös lesz. How dare he? Hogy meri ezt I'm csinálni? his guest. Én vagyok a vendége. How dare he take something before me?
hogy mer bármit magához venni előttem. And then he starts cursing Ambrish És Maharaj. megátkozza Ambrish Maharajot. Long story, we'll tell it later in more detail. Ez egy hosszú történet, majd részletekben majd So megismerkedünk. Durvasa Muni has this reputation. Tehát lényeg az, hogy Durvasa Muninak sajnos ez a természete. So Durvasa curses the demigods. Durvasa megátkozza a félisteneket. It's interesting also, why does he curse the demigods? Az érdekes, hogy miért a félisteneket átkozta meg. Indra is the one who committed the Ugye offense. a sértést Indra követte el. But Durvasa Muni curses the demigods. De mégis Durvasa Muni a félisteneket általában átkozza meg. A leader has an intrinsic responsibility for his people. Egy vezetőnek magától értetődően felelőssége van az embereiért. So whatever the leader does, the praja, the citizens have to share in that, whether it's good or bad, and vice versa. Igen, tehát amit a vezető csinál, annak az eredményében a emberei is részesednek, és oda-vissza, és viszont. Again. So it's described in Shastra that 1/6 of everything that the praja, the citizens do, the king or the leader is responsible for. They take 1/6 of the karma, Of the good karma. good and bad. Good and bad. Okay. Tehát a vezető, tehát mondjuk a király, az alatvalók vagy a polgárok tetteinek a karmájából 1/6 részesedik. Yeah. So Durvasa curses the demigods. Tehát Durvasa megátkozza a félisteneket. You will suffer. Szenvedni fogtok. You will lose all of your power. Minden hatalmatokat elvesztitek. So, and they felt it straight away. They began to become depleted in their Shakti. És ennek a hatását azonnal érzékelik, a saktiuk rögtön elkezd csökkenni. And in this way, the demons began to become more and more influential. És ugyanígy a démonok egyre inkább befolyásosabbak More lesznek, prominent előtérbe kerülnek, and more powerful. erősebbek lesznek. And in this constant ongoing battle between the demigods and the demons began to take the upper hand. És ugye a félistenek és a démonok folyamatos harcában a démonok kezdenek felülkerekedni. And the demigods knew we've been cursed by Durvasa and therefore we've lost our power. És a félistenek tisztában vannak vele, hogy megátkozott minket Durvasa, és ezért vesztettük el a hatalmunkat. Yeah, we also saw this in the 6th canto. A 6. énekben is láttuk ezt. Indra is receiving worship and puja. Indra imádatot és púdzsát kap. Who comes? És ki jön? Brihaspati. Brihaspati jön. And the Indra doesn't respect his guru. És Indra nem tiszteli a guruját. And this way he loses all power. És így összes hatalmát, erejét And elveszti. that leads to all sorts of problems. És akkor ebből mindenféle kalamajka And lesz. that's in the Vritrasura pastime. De ez a Vritrasura kedvtelés. Yeah. So we have to be very careful about offense. Again, it comes up. Nagyon-nagyon óvatosnak kell lennünk a Comes sértésekkel. up again and again and again Ez throughout. újra life. és újra előkerül. Yeah. So what do the demigods do? Mit csinálnak a félistenek? They approach the Creator. Megközelítik a teremtőt. They approach Lord Brahma and say, Bahimam, please help us. Megközelítik az Úr Brahmát, és azt mondják, hogy kérlek segíts. We've offended Durvasa Muni and now we don't know what to do. Megsértettük Durvasa Munit, és most nem tudjuk, mit csináljunk. So Lord Brahma says, well, there's not much that I can do to help you, to be honest with you, I'm sorry. Az Úr Brahma azt mondja, hát nem nagyon tudok segíteni, nagyon sajnálom. I think we need some higher help. Azt hiszem, valami magasabb segítségre van szükség. So then the demigods, along with Lord Brahma, they all go to the banks of the milk ocean. Tehát így aztán a félistenek Brahmával együtt elmennek a tejóceán partjára. Yeah, Svetadvip. Svetadvipan. Yeah. Sveta means white. Sveta azt jelenti fehér. It's white because it's milk.
Mert ugye tej, a Ja. tej az fehér. And so they begin to offer prayers. És elkezdenek imákat ajánlani. And then who comes? És ki jön? Śrīmad-Bhāgavatam Vishnu. Śrīmad-Bhāgavatam Vishnu megjelenik. And he hears all about the problems of the demigods. Meghallgatja a félistenek problémáját. Yeah, so even the Lord acts as a counselor. Lord, The Lord acts as a counselor, hearing the problems. Itt még maga a legfelsőbb úr is, mint egy ilyen tanácsadóként szerepel. So in this verse, it's 1:3-28 from the Śrīmad-Bhāgavatam. 1:3-28-as vers, elsőnek, harmadik fejezet, 28-as vers. Does anyone know the verse? Ismeri valaki a verset? Ete chamsa kalapumsa Krishnastu Bhagwan Swayam Indrari Vyakulam Lokam Mridyanti Yuge Yuge. That the Lord comes again and again, Yuge Yuge, in every age. Az Úr megjelenik minden korszakban megjelenik. When the demigods have a problem. Amikor a félisteneknek valami gondjuk van. Yeah, Indrari Vyakulam Lokam, in order to help Indra to defeat his Ari. Ari means enemies. Azért, hogy segítsen Indrának, hogy az ellenségei felett diadalmaskodjék. So there's one devotee in our community, he's called Ravanari. Van egy bakta a mi közösségünkben, Rávanári. When I first heard the name, I thought, Ravan, what a name, you know, És Ravan. amikor először hallottam ezt a nevet, hogy Rávan, miféle nevet kapott? But Ravanari, the enemy of Ravana means Ugye, Lord Ram. Ugye ez a Rávanárinak az ellensége, hát az ki? Az Úr Ráma. Yeah. Van Kamszári. Kamsari. Yeah. So the enemy of Kamsa is Kamsa ellensége. Yeah. So we glorify the Lord in so many ways. Nagyon sokféleképpen lehet dicsőíteni az Urat. Directly, but also sometimes indirectly. Lehet direktben is, de lehet közvetve is. So Śrīmad-Bhāgavatam Vishnu says, I understand your predicament. Śrīmad-Bhāgavatam Vishnu azt mondja, megértem, hogy milyen helyzetben vagytok. And the Lord said, I'm going to tell you an interesting story. És azt mondja, hogy akkor mondok nektek egy érdekes történetet. And this story will help you to understand how to get out of the difficulty that you're in. És ez a történet meg segíteni fog abban, hogy megértsétek, hogy hogyan kerülhettek ki ebből a slamasztikából. And through this solution, you will be able to get your hands on Amrit, nectar. És ezáltal szert tehettek az amritára, And nektárra. through this nectar, you will not only become strong, you will become invincible. Ezzel a nektárral nem csak erősek, hanem legyőzhetetlenek lesztek. And in order to receive this Amrit, this nectar, you have to churn this milk ocean. És ahhoz, hogy ehhez a nektárhoz hozzájuthassatok, ezt a tejóceánt kell kiköpülni. However, O demigods, you are not strong enough to do this alone. Azonban ti félistenek nem vagytok elég erősek, hogy egyedül ezt megcsináljátok. So then how do we do it, they asked. Hát akkor hogy csináljuk? You have to befriend the demons. Össze kell barátkoznotok a And you démonokkal. have to come together, and as you churn, nectar will appear. És együtt kell kiköpülnötök a nektárt az óceánba. So to inspire them, the Lord tells them a story. Azért, hogy lelkesítse őket, az Úr elmond nekik egy történetet. He says, once there was a snake and a mouse. Volt egyszer egy kígyó és egy egér. Yeah, so this is the Lord. The Lord is telling the demigods. Tehát ez itt az Úr, és mondja... He's telling the demigods the És story. igen, tehát ezt a történetet a félisteneknek meséli. So once there was a snake and a mouse. Volt egyszer egy kígyó és egy egér. And they were stuck in a hole. És együtt beragadtak egy gödörbe. And they both looked at each other and they thought, we're stuck. What are we going to do? És így néztek, egymásra néztek, most itt vagyunk, beestünk ide, most mit fogunk csinálni? We're going to starve to death. Éhen fogunk halni. So what do you do when you're starving? Amikor éhezel, mit csinálsz? You look for food. Akkor élelmet keresel. So the snake starts to look at the mouse and think, food. És akkor a kígyó ránézett az egérre, és azt gondolta, ennivaló. And he's just about to pounce on the mouse. És alig, hogy éppen, hogy rá akarja vetni magát az egérre,
when he thought a little more intelligently. Akkor egy kicsit intelligensebben kezdett el See, when gondolkozni. we act on our instincts, it's often, it may feel good, it may feel right, and you may convince yourself that this is right, but very often it's not right. Tehát, hogyha csak az ösztöneinkre hallgatunk, akkor az úgy jónak tűnik, hogy helyes, hogy helyén való, de lehet, hogy nem. So the snake begins to use a bit of intelligence. És akkor a kígyó elkezdte használni a kis intelligenciáját. And he makes a deal with the mouse. És megalkudik az egérrel. He says, hey, Mr. Mouse, I won't eat Egér you. úr, I won't eat you, don't worry. nem eszlek meg, ne aggódj. You know, you have sharp teeth. Neked éles fogaid vannak. Why don't you chew your way through this hole and get us both out of here? Then we'll escape. We'll be happy. Mi lenne, hogyha itt a kis éles fogaiddal egy kis alagutat vájnál, hogy azon keresztül megmeneküljünk mind a ketten. And then we'll both be happy. És akkor mind a ketten nagyon boldogok So the leszünk. mouse said, okay, deal, let's do it. Azt mondja az egér, jó, rendi, akkor én csinálom. So Rendi. Rendben van. So then the mouse starts to chew through. Az egér elkezdi átrágni magát. And it chews all the way through and they can get free. Úgyhogy odáig, hogy kirágja teljesen a csatornát, vagy azt az alagutat, és mind a ketten megszabadulnak. When he finishes the chewing, amikor befejezte a rágást, then the snake eats the mouse. és a kígyó elkapja. And gets free. Elkapja, és kimegy. So the Lord tells this story to the demigods. Ezt a történetet mondja az Úr a félisteneknek. He says, you need a bit of diplomacy in this world. Legyetek egy kicsit diplomatikusak. Now this is an interesting topic. Ez egy nagyon érdekes téma. The Lord is being diplomatic. Az Úr diplomatikus. And not just being diplomatic, but he's teaching diplomacy to the demigods. Nem csak, hogy ő maga diplomatikus, hanem ezt a diplomáciát tanítja a félisteneknek. It's an interesting topic. Ez egy nagyon érdekes téma. A sensitive topic. És kényes téma. I don't want to get too much into it, but it is worthy of a little bit of reflection. Nem akarok nagyon belemenni, de érdemes ezen egy kicsit elgondolkozni. And actually this comes up in various places throughout Shastra. A sásztrában ez elég sok helyen előkerül. And we see, of course, in Mahabharata, Krishna in many places uses diplomacy. Például Mahabharatban nagyon sokszor előfordul ez a diplomácia. Krishna tells Bhima, when Dronacharya comes to Krishna tells Bhima, kill the elephant. That's called Ashwatthama. Krishna azt mondja Bhímának, hogy öld meg az Ashwatthama nevű elefántot. And Krishna tells Yudhishthira, when Dronacharya comes to you, then you have to tell him, yes, Ashwatthama is dead. És azt mondja Yudhishthirnak, hogy amikor jön Dróna, akkor mondd neki azt, hogy Ashwatthama halott. So when Bhima kills the elephant Ashwatthama, he starts shouting, I've killed Ashwatthama! I killed Ashwatthama! És Bhima megöli az elefántot, és elkezd kiabálni, hogy megöltem Ashwatthama-t, megöltem Ashwatthama-t. And when Dronacharya hears this, he's shocked. Amikor Dronacharya ezt hallja, akkor megdöbben. His heart drops. A szíve összeszorul. His son is so dear to him, A fia annyira kedves neki, but he doesn't believe him. de nem hiszi el. It's not possible. Nem lehet. My son is invincible. Az én fiam I legyőzhetetlen. gave him so many blessings. Annyi áldást adtam neki. He had this money, this jewel in his head, which gave him invincibility. De what? He has this jewel in his head, Ja, in his és van a forehead. fején egy olyan égkő, ami az ő legyőzhetetlenségének a záloga. But Bhima's shouting, he's killed Ashwatthama. Most He's killed. mit kiabál ez a Bhima itt? So then he goes to Yudhishthira. Akkor elmegy Yudhishthirhoz, Krishna knew, Krishna tudta, and Krishna's diplomatic. és Krishna diplomatikus, He had everything planned out. ő mindent megtervezett. Very intelligent. Nagyon intelligens. If you want to know the truth, who do you go to? Dharmaraj Yudhishthira. He never tells a lie. Ugye, hogyha tudni akarod az igazságot, akkor a Dharmarácshoz, Yudhishthirhoz kell menni, ő soha nem mond hazugságot. So Dronacharya went to Yudhishthira and he said,
Drónácsári elment Judisthirhoz, és azt kérdezte, Is it true? Is it really true? igaz, tényleg igaz, Ashwatthama, my son, is dead. Asvatthama, a fiam halott? And Yudhishthira said, yes, Gurudev. Ashwatthama is dead. És azt mondja a Judisthir, Asvatthama halott. But the elephant. De azt hozzátette csendben, hogy az elefánt. Yudhishthira Maharaj couldn't help it. Judhishthir Maharaj egyszer nem tudott más He csinálni. was impelled to tell the truth, Ő neki muszáj volt az igazat mondani, but he wasn't following Krishna. de nem követte Krishnát. Krishna told Yudhishthira, when Dronacharya comes to you, then you tell him, yes, Ashwatthama is dead. Krishna azt mondta neki, hogy Judhishthir, ha jön Drónácsárja, akkor igenis mondd azt neki, hogy Asvatthama halott. But Yudhishthira hesitated to De follow Judhishthir Krishna. habozott. And therefore his chariot was hovering above the ground. Yudhishthira's chariot was hovering above the ground because he was so truthful. Judhishthir annyira igazmondó volt, hogy az ő szekere az tulajdonképpen lebegett a föld felett. And at that point, it fell. És ezen a ponton leesett. When I was young, then I heard that the chariot fell because on that day, at that moment, he told a lie. When you were young. When I was young. Amikor fiatal voltam, akkor úgy hallottam ezt a történetet, hogy azért esett le a szekere, mert egy hazugságot mondott. I loved the Mahabharata when I was young. I watched it many times. I read it. Imádtam a Mahabharatot gyerekkoromban, akárhányszor megnéztem. But when I came to ISKCON, then I heard that actually the reason Yudhishthira Maharaj's chariot went to the ground is because he didn't believe in Krishna's words 100,000%. Tehát amikor jöttem az ISKCON-ba, akkor megtudtam, hogy az igazi oka annak, hogy a szekere leesett, az volt, hogy nem követte Krishnát teljesen. So I digress. Krishna used diplomacy. Tehát ez egy kis kitérő volt, tehát a lényeg, Krishna az használja a diplomáciát. Kshirodakshai Vishnu is using diplomacy. Kshirodakshai Vishnu használja a diplomáciát. How? Hogy? Shouldn't we be simple? Nem kéne egyszerűnek lenni? At the end of the seventh canto, Narad Muni instructs Yudhishthira Maharaj in the various qualities of a human. One of them is simplicity. Ugye a 7. ének végén Narad Muni tanítja azt, hogy milyen egy emberi lény, hogy az egyik tulajdonsága az egyszerűség. And it's described, Srila Prabhupada says, simplicity means no duplicity. Ugye ez magyarul nem annyira jól jön ki, de a lényeg az, hogy az egyszerűség azt jelenti, hogy nincs kétszínűség. So then how does this work? Prabhupada The Lord magyarázza. himself, he's saying preaching simplicity and himself duplicity. Hát akkor hogy van ez, hogy ő azt prédikálja, hogy legyünk egyenesek, egyszerűek, és közben ilyen kétszínűsködik? I'll just say a few words on this topic because obviously it's a bit of a dilemma. Ugye muszáj egy pár szót fordítanunk erre, mert azért ez egy dilemma. What is the purpose? Mi a cél? So yes, in this world sometimes you have to use a bit of duplicity. Igen, ebben a világban sajnos néha kell egy kis kétszínűséget When the bedobni. wife asks the husband, do you like my new sari? Akkor a feleség megkérdi a férjet, hogy tetszik az új szárim? What did the husband has to say? Mi az, amit a férjnek mondania kell? No, I don't like it very much. Nekem nem nagyon tetszik. What are you going to get, a slap? És akkor kap egy pofont, nem? Or she Vagy- won't speak to you for the next 5 days. She won't speak to you for the next Vagy 5 nem days. fog, vagy pedig nem fog hozzád szólni az asszony több napig. And she'll bring it up in 5 years' time. És majd 5 év múlva fogja felemlegetni. Yeah? How do you know? Hear and learn. Hát úgy hallomásból. And it's reasonable. De ez így van. Yeah? So the husband has to say, you look absolutely wonderful, my dear. Tehát a férjnek azt kell mondani, hogy fantasztikusan, csodálatosan szép vagy. So, diplomacy. Diplomácia. It is necessary in this world. Ez szükséges ebben a But világban. what is the purpose? De mi a célja? The purpose is, in this case, in this example, for a peaceful life.
Ugye ebben a konkrét esetben a békés élet, a and cél. to make sure you don't make your wife feel bad, És az, hogy ne érezze már rosszul magát az a to feleség. encourage her, to inspire her. Tehát, hogy lelkesítsük őt. The purpose is not for my self-aggrandizement or, for any... Ez nem az én saját dicsőségemre van, nem ez a célja. There's not a malicious purpose. És nem egy rossz indulatú cél. There is not a selfish purpose. Nem önző cél. Little bit. Little bit. Tényleg szépen néz ki. Igen. It may well of be course. that Again. she looks really good. No, of course, I'm just saying at the time when maybe you don't necessarily fully think that, then you have to be diplomatic. I'm just giving that Tehát example. tulajdonképpen csak azt akartam mondani, hogyha van egy adott elképzelhető eset, hogy nem teljesen tetszik The neked, very, very, akkor very is rare ezt kell occasion when that mondani. may be the case. Nagyon-nagyon különleges esetben. Yeah, of course. So, and of course, in the other direction also there are many examples. Persze ez oda-vissza így működik. So, diplomacy is something which is there when we're living in this world. Ugye ebben a világban élünk, a diplomáciára időnként szükség lehet. But it shouldn't be the norm. De nem szabad, hogy mindig ez legyen. Simplicity is a beautiful thing. Az egyszerűség egy nagyon szép dolog. When you're around someone who's simple-hearted, when you're around someone who's simple-hearted, when you're with someone who's De hogyha találkozunk valakivel, aki ilyen egyszerű lelkű, you can trust them. akkor megbízhatunk benne. Their company is pleasant. És kellemes a társasága. You want to be around people who are Hiszen simple-hearted. szeretünk olyan emberek között lenni, akik egyszerűek. And so that should be our norm. Tehát simplicity should be the norm. Egyszerűség legyen a normális. But at the same time, there may be times in life when we have to very carefully, after deliberation and contemplation, utilize some duplicity. De vannak olyan helyzetek az életben, amikor jól megfontolva, átgondolva használnunk kell egy kis kétszínűséget. For a higher purpose. Egy magasabb szempont, vagy magasabb cél érdekében. But it shouldn't become the habit. De ne legyen ez szó, ne váljon a szokásunká. So the Lord is encouraging the demigods that on this occasion, very rare occasion, you may have to engage with a bit of duplicity in order to move forward from the situation. Tehát az Úr azt tanácsolja a félisteneknek, hogy most kivételesen ebben az esetben egy adott magasabb cél érdekében használni lehet a kis kétszínűséget. So through this churning of the milk ocean, first of all calling a truce with the demigods, churn together the milk ocean, you can't do it alone, you need their strength also, many wonderful things will come. Tehát azáltal, hogy most egy ilyen fegyverszünetet köttök a démonokkal, akkor így ki tudjátok köpülni a tejóceánt, és abból csodálatos dolgok jönnek majd ki. Because you can't do it alone. Mint hogy egyedül nem tudjátok megcsinálni. So in this way they come together and they will cooperate and everything will be okay and you'll be able to defeat the demons ultimately. És hogyha ezt szépen megcsináltok, akkor végül aztán képesek lesztek arra, hogy legyőzzétek a démonokat. So then the demigods, they approach the head of the demons. Ezután a félistenek megkeresik a démonok főnökét. That is the Bali Maharaj. Ez Bali Maharaj. Who is Bali Maharaj? Ki Bali Maharaj? We have Hiranyakashipu. Ugye Hiranyakashipu, His son is called Prahlad, Prahlad. a fia Prahlad. What is Prahlad's son called? Mi a neve Prahlad fiának? Virochan. He has many sons. One of them is called Sok Virochan. fia van. And Virochan has a son who is called Virochan Bali Maharaj. Bali. Yeah? És az ő fia, tehát unoka. So Bali Maharaj has very high ancestry. Tehát Bali Maharajnak nagyon magas felmenői vannak. We'll be hearing about this next week, that the reason the Lord gives so much mercy to Bali Maharaj is not because of Bali Maharaj. Tehát majd fogunk többet hallani a jövő héten, de amiért az Úr olyan sok keggyel halmozta el Bali Maharajot, az nem ő maga miatt van, The Lord says, actually, the reason I've given you so much mercy
is because of your grandfather, Prahlad Maharaj, and his pure devotion. Tehát azért kap ennyi kegyet a nagyapja miatt, mert Prahlad Maharaj miatt kap egy csomó kegyet. So the demigods approach Bali Maharaj. They say, hey, Tehát a let's get together. félistenek megközelítik Bali Maharajot. We've got this idea. Ez az ötletünk, We can come together fogjunk össze, and we can do something big, we can do something amazing here. és akkor itt most csinálhatunk valami nagyon-nagyon nagy dolgot. We can churn the milk ocean. Kiköpüljük a tejóceánt, We'll put in all sorts of items, vegetables, creepers, herbs, drugs, Prabhupada says. tehát és akkor mindenféle zöldséget, fűszernövényt teszünk bele, Drugs. ilyen gyógyszereket, vagy Again. mondjuk gyógynövény, And as gyógyszereket. we churn, many wonderful things will come. És amikor köpüljük, akkor nagyon sok csodálatos dolog lesz. And we'll be able to share in these És akkor wonderful majd things. megosztozunk rajta. And we can't do it without you, you can't do it without us. We need to Mi nem cooperate. tudjuk nélkületek megcsinálni, ti se tudjátok nélkülünk megcsinálni, fogjunk össze. And all of these gifts of nature will nourish us and make us stronger. És a természetnek mindezek az ajándékai majd erősítenek minket, és még erősebbek leszünk. Bali Maharaj, of course, he's in the demon family, but he's also a devotee. Bali Maharaj ugyan démon családba született, de ő is egy bakta. So he hears this dharmic proposal Ő hallja ezt a dharmikus ajánlatot, and he says, I'm ready, let's do it. és azt mondja, oké, csináljuk, Let's cooperate. működjünk együtt. And for the first time ever, the demigods and the demons come together, call a truce, and they decide to cooperate. És amióta a világ első ízben a félistenek és a démonok fegyverszünetet kötnek, és együtt működnek. And és on együtt that bombshell, kiköpnek. we're going to have a 10-minute break. És akkor most lesz egy 10 perc szünet. Again. Śrīmad-Bhāgavatam ki. Jai! Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, so we continue Folytatjuk. with the churning of the milk ocean. Mégpedig a tejóceán Has kiköpülésével. anyone ever seen actual churning Van butter, itt valaki, churning aki milk? ténylegesen látott ilyen köpülést? No. Yeah, in India, you go to a village. I was in Mayapur, not Mayapur, Ekachakra a few years ago. Indiában ez nem annyira ritka. Éka Csakrában voltam pár évvel ezelőtt, And it was beautiful. Such a wonderful village. You really get the feel that you're in a village. Éka Csakra egy csodálatos falu, ott tényleg láthatod, hogy milyen egy indiai falu. Mayapur, Vrindavan don't feel like villages anymore, you know? They used to be. Mayapur, Vrindában ezek már régen persze falvak voltak, de ma már nem. But Ekachakra is still relatively untouched. De Éka Csakra még viszonylag érintetlen. And every house had a thatched roof and a cow or two. Minden háznak ilyen zsúbfedele volt, és egy-két tehénnel. I walked by, there was one man who was making cloth. Like we do Shama handmade, you know, with these old huge machines. Láttam egy embert, aki ottan ruhát, éppen textilt szőtt, And ladies churning. és a hölgyek pedig köpülnek. Yes, so you need a rod. This is the rod. Kell egy ilyen bot, In the pot is the yogurt or milk, whatever it may a be. joghurt vagy a tej, amiből csináljuk a vajat, az benne van az And edényben, then there's the rope. és kell legyen egy köteg, egy zsineg. So they pull here and then pull there. És akkor Pull ide here. oda húzogatja. And then pull here. Pulling like this. This is the Húzogatja. churning action. So this is the churning process, which is very normal in many places still. Tehát még mindig ez a köpülés egy szokványos munkaművelet. Again, Csak egy sima volt. again, again, again. Plain road. Semmi, tudom, lapát. Shishidhanakaya Vijayaguranga ki. Jai! Lapa? Lapa. So it hasn't had any wings or Oh, anything one. protruding. Again, again. Tehát, akkor van, tehát a botból azért kiáll valami, ami így... Yeah, that helps.
So it's not an easy process, you know, it's quite Nem labor könnyű. intensive. Nem könnyű ezt csinálni, egy elég kemény munka. These days they do it with machines, of course. Manapság persze ezt géppel csinálják. So, what happened here? Na akkor is mi is történt? Okay, let's clean that up. So, there was, they began to prepare the churning, the demigods and the demons. A félistenek és a démonok rákészültek erre a köpülésre. First of all, they decided, okay, well, we need a huge rope. Először is rájöttek, hogy hát kell egy hosszú kötél. And they need a huge rod. Aztán kell egy hosszú bot. So what would act as the rope? Mi lesz a kötél? It was Vasuki. Vasuki. Vasuki is a huge snake. Vasuki egy hatalmas kígyó. And he would act as the rod. Akkor ő lesz a madzag. And sorry, he would act as a rope, not rod. Madzag. I said, sorry, I thought I said wrong. And what would be the rod? Mi lesz a rúd? It would be this Mandara mountain. A Mandara hegy. Does anyone remember the name Mandara mountain? Emlékszik valaki a Mandara hegy névre? I'd be very impressed if anyone remembers the connection. Hiranyakashipu went to the Mandara mountain to perform his austerities. Ugye Hiranyakasipu a Mandara hegyre ment, hogy a lemondásait végezze. Because he, like most demons, wanted to be invincible. Ő, mint minden démon, szeretett volna legyőzhetetlenné válni. So they used this Mandara mountain. Tehát ezt a Mandara hegyet használták köpülőbotnak. But it was very heavy. De nagyon nehéz volt. So the demigods and the demons together, they tried to move the Mandara mountain, but they weren't strong enough. És a félistenek meg a démonok neki veselkedtek ennek a Mandara hegynek, de nem voltak elég erősek. You can see, you know, they're clean shaven, they look nice, they're the demigods. Pardon? The demigods are nicely clean shaven. Ahol láthatjátok, hogy a félistenek nagyon szépen tisztára borotváltak, And then the demons have mustaches. és a démonoknak meg bajuszuk van. Controversial topic. Ez egy elég vitatott téma. Sorry, no. Bocsánat, ne tessék személyesre venni. It's fashion these days, you know. So Ez ilyen divat, ez divat. okay, so then the Lord came to help. Aztán jött az Úr és segített neki. So the Lord comes many times in this pastime. Ebben a kezdtelésben az Úr nagyon sokszor megjelenik. The Lord came and they put the Mandara mountain onto Garuda. Akkor a Mandara fegyet rátette Garudára, And Garuda carried the Mandara mountain into the Milk Ocean. és akkor Garuda elvitte a Mandara hegyet a tejóceánba. And then the Lord had to tell, the Lord had to tell Garuda to go away. Aztán az Úrnak meg kellett mondani Garudának, hogy menjen el. Why? Miért? Because of the, Vasuki, így van. Yeah. Because eagles eat snakes. Ugye a ragadozó madarak kígyót esznek. So then the Lord said, okay, Garuda, now you go, so Vasuki És azt can mondta come. az Úr a Garudának, most akkor szépen menj el, mert most Otherwise, Vasuki would be nervous around you. egyébként Vasuki meg ideges lett We heard volna. about, you know, so there's a food chain, you see. We heard about the snake eating the mouse. Ugye hallottunk ma már egyszer a táplálékláncról, ugye az egérről meg a kígyóról. But the snakes aren't just, you know, Ekala Ishvara Krishna. Krishna's the only top man. De ugye a csúcsragadozó az csak Krishna. The snakes are scared of being eaten by the eagles. Ugye a kígyók félnek a solymoktól vagy sasoktól. So Garuda left, Vasuki came. Garuda elment, Vasuki jött. Vasuki wrapped himself around the mountain. Vasuki szépen föltekeredett a hegyre. The demigods got the tail of Vasuki. A félistenek fogták Vasukinak a farkát. And the demons took the mouth or the head. És a démonok meg a fejét. And they began to pull. Elkezdték húzni. 1, 2, 3, pull. 1, 2, 3. 1, 2, 3, pull. 1, 2, 3. 1, 2, 3, pull.
1, 2, 3. And they were churning. Igen. Hát köpültek. Igen, strong, erős kígyó. Strong snake. Tehát Vásuki önként vállalta, voluntarily. And so they were pulling and pulling. However, because Mandara mountain was very, very heavy, Hát ez a Mandara hegy nagyon nehéz. it was sinking into the seabed. És ugye elkezdett így az óceán fenekén elsüllyedni. And so the whole churning process was being impeded. És ugye ez akadályozta az egész köpülési folyamatot. And so they had to come up with a solution. Akkor ezt valahogy meg kellett oldani. They couldn't move Mandara mountain, so they had to come up with a solution. The Lord came. Ugye, amikor nem tudták megmozdítani a Mandara hegyet, akkor jött az Úr és segített. Then the mountain was sinking into the sea. A hegy pedig elkezdett elsüllyedni a tengerben. Again the Lord came. Akkor ismét jött az Úr. This time the Lord came in the form of kurma. És ebben az esetben a kurma egy teknősbéka formájában jelent meg az Kurma Úr. means tortoise. Ugye a kurma azt jelenti teknősbéka. Teknősbéka. So he's tortoise incarnation of the Lord. Tehát ez az Úrnak a teknősbéka inkarnációja. Keshava Drita Kurma Sharira Jai Jagadisha Hare. So we say Keshava Drita Nara Hari Rupa. Nara Hari. So half, yeah, so half man, half lion, but the Lord in the form of Nara. Tehát ugye az Úr egy Nara formában. Yeah. So we sing this. Jayadev Goswami has written this song which glorifies the 10 incarnations. Jayadev Goswami írta ezt a dalt, amiben a 10 inkarnációt dicsőíti. So we sing this glorification of Shringadev daily. Minden nap elénekeljük az Úr Nrsimhadevnek a dicséretét. So this is Kurma Sharira Jai Jagadisha Hare. Ez a kurma forma. So then Mandara mountain sits on Kurma. Tehát a Mandara hegyet a kurma teknőjére And in that way it's állították. stable. És akkor ez itt jó stabilan megáll. Everything has an internal and an external purpose. Mindennek van egy külsődleges és egy belsődleges oka. The external purpose for Kurma to appear, the external purpose was to facilitate this churning. A külsődleges szempont, amiért megjelent a kurma inkarnáció, az, hogy segítse ezt a köpülést. The internal purpose Belső ok, was because he was a bit itchy on his back. mert viszketett a háta. So then as Mandara mountain was rolling on his back, he could relieve himself of the itch. Úgyhogy amikor a Mandara heggyel köpültek a hátán, akkor vakarták a viszkető hátát. The Lord fulfills through one activity, he fulfills many Az purposes. Úr egy tevékenységgel sok célt is tud szolgálni, And in this way, megoldani. because sometimes there's a part of the back which you can't reach. De van olyan helye a hátunkon, amit nem tudunk elérni. Okay, so then I'll go, I'll help out with the churning, and my back will be relieved also. Jó, akkor csináljuk egy kis köpülést a hátamon, és akkor ez lesz. So as they started to churn, Tehát elkezdték a köpülést. everything's in place. Minden a helyén van. Mandara mountain, Mandara Vasuki, hely, Kurma, Vasuki, kurma. churning. The first thing that comes Az első, ami jön, is the halahal poison. a halahal méreg. This poison is extremely dangerous. Ez a méreg rendkívül veszélyes. Very, very toxic. Nagyon-nagyon mérgező. If this poison would have fallen onto the earth, Hogyha ez a méreg ráfolyt volna a földre, it would have destroyed the whole planet. az egész bolygót tönkretette volna, lezúzta volna. Very, very powerful. Nagyon erős. So the Lord could have done something about it. Az Úr tudott volna valamit csinálni. But he ezzel likes to kapcsolatban, glorify his devotees. de ő nagyon szereti dicsőíteni a baktáit. Yeah, he says to Arjuna, Nimit matra bhavya sabya sachin, become my instrument. Legyél te az én eszközöm. Krishna mondta could have killed Arjunának. all of the Kauravas himself, Hát Krishna az összes Kauravát meg tudta volna ölni. but he wanted Arjuna to be his instrument. And De azt therefore, akarta, hogy with Arjuna- glorification for ages to come. Azt akarta, hogy Arjuna legyen, aki ezt a feladatot elvégzi, hogy aztán
az eljövendő korokban őt dicsőítsék. Yeah, so they called upon Lord Shiva. Tehát akkor szólították az Úr Sivát. And Lord Shiva took this poison, and what did he do? Az Úr Siva mit csinált ezzel a méreggel? So this is a churning. What did Lord Shiva do? He drank this poison. Megitta ezt a mérget. This is intense. Ez nagyon kemény. As he was drinking, a few drops fell on the floor. Ahogy itta a mérget, egy pár csöpp leesett a talajra. And you see all of these. Oh, I see what's happening. Okay, it's one slide. So all of these snakes and scorpions, Mindez a sok kígyó meg skorpió ebből a cseppből. they appeared from this poison. Ebből a cseppnyi méregből jött ez a sok mérges kígyó meg skorpió. All of the poison on the planet comes from those few drops which fell on the floor. Az a Földön található összes méreg, az mind abból a pár cseppből származik. So there's various poisonous animals, Ugye egy csomó mérgező állat van, mammals, reptiles, etc. emlősök, hüllők, stb. All of the poison comes from these few drops. Mindezeknek a mérge ebből a pár cseppből van. And Lord Shiva drank a whole pot full. És az egész edénnyel megitta az Úr Siva. So Lord Shiva is therefore glorified profusely for this activity. Ezért a tevékenységért az Úr Sivát dicsőítik. 8:744 Śrīmad-Bhāgavatam. 8:744. Tapyante lokatapena sadavo prayashojana parmaradhanam tadhi purushusya kilatmanaha. Great personalities almost always sacrifice for the benefit of others, for humanity. A nagy személyiségek majdnem mindig feláldozzák magukat az emberiség javára. So this is a beautiful verse, very inspirational for us also. Please say the second half. Oh, Paramaradhanam, this is Paramaradhanam Tadhi, that this is the greatest form of worship. Ez az Istenség személyiségének mindenki szívében ott levő jelenlétének a legmagasabb rendű imádata. So there's so many different types of worship which we may do. Annyiféle imádat létezik. But this is described as the greatest form of worship of the Lord. De azt úgy írják, hogy ez a legmagasabb szintű imádat. To benefit for the, to sacrifice for the benefit of others. Hogy áldozatot hozni mások javára. We're so fortunate. Mi nagyon szerencsések vagyunk. We have everything. Nekünk mindenünk megvan. In every way. Mindenféleképpen. Yeah, there's problems, of course. Persze vannak Who problémák. doesn't have problems? Kinek nincs. But if you really look at it, in essence, we have everything. Tehát alapvetően, ha meggondoljuk, mindenünk megvan. But so many people don't. De annyian vannak, akiknek nincs meg az elemise. And therefore, it is incumbent upon us to help other people. Tehát ezért nekünk kötelességünk, hogy másoknak segítsünk. First and foremost, we should help in terms of giving people Krishna consciousness. A legelső sorban az, hogy Krishna tudatot adjunk az embereknek. Not easy. Nem könnyű. There's some discomfort. Ezzel kényelmetlenségek But járnak. this is the nature of saintly persons, great souls, like all of you, to help others. Ez a természete a nagy lelkeknek, mint nektek mindannyiatoknak, hogy másoknak segíteni. So Lord Shiva does exactly this. Az Úr Siva pont ezt csinálja. To help the humanity, to save humanity, he drinks this whole pot of Azért, poison. hogy megmentse az emberiséget, megissza az egész edénnyel ezt a mérget. And through this his neck becomes blue. És ettől bekékül a torka. And therefore he's called Nilakanta. Nila means blue, Kanta means neck. Ezért hívják őt Nílakantának is, az egyik neve az Nílakanta, hogy kék torok. Yeah. So this is beautiful. This is a Vaishnav. Ez nagyon szép, ez egy igazi Vaishnavához illő cselekedet. Therefore Lord Shiva is called Vaishnavanam Yathashambhu. Of all Vaishnavas, Lord Shiva is the greatest from one perspective. Ezért is mondják az Úr Sivára, hogy az összes Vaishnava közül a legkiválóbb. So the poison is taken care of. Akkor a poisont letudták.
And then many wonderful things come. És aztán nagyon-nagyon sok csodálatos dolog jött ki. And this is the nature of life. Ilyen az élet jellege. Often at the beginning, Krishna says in the Gita, mode of goodness means the beginning is poison, but later is nectar. Ugye ez az élet jellege, Krishna mondja a Bhagavad Gitában, hogy ami először méregnek tűnik, az később nektár lesz. And we'll be speaking about this also. Erről is fogunk majd beszélni. Yeah. So what comes? Surabi comes, Surabi cow. Aztán jön ugye a Surabi tehén, Wish fulfilling cow. a kívánság teljesítő tehén, Ucheshwara comes, a celestial horse. aztán az égi ló jön, Airavat comes, the elephant carrier of Indra. aztán Airava, az Indrának az elefánt hátasa jön. Kaustubha gem comes. A Kaustubha égkő jön ki belőle. Krishna in New Vrajadam, our Shyam, he has a Kaustubha gem. Krishnának, Shyámának Urvajadámban van egy ilyen Kaustubha égköve. The Parijata tree comes. Jön a Parijata fa. We all hear about the pastime in the 10th canto of Satyabhama wanting the Parijata tree from heaven. A 10. énekben fogjuk hallani, hogy Satyabhama akarja ezt a Parijata fát. So many amazing things come from this churning. Tehát ebből a köpülésből rengeteg csodálatos dolog jön ki. There's many other things I'm summarizing, as you all know. Tehát én most csak összegezem, hiszen ti ismeritek ezeket. Then comes Lakshmi Devi. És aztán jön Lakshmi Devi. And Lakshmi Devi is looking for her consort. Lakshmi Devi természetesen a párját keresi. She won't marry Durvasa. Pardon? She won't marry Durvasa Muni. Nem fog hozzá menni a Durvasa Munihoz. He is too temperamental. Neki túl szenvedélyes, vagy túl szeszélyes, igen. Brihaspati, no, he's too much mixed devotion. He's the Brihaspati demigod nem, spirit. az ő odaadása túlságosan vegyes, He's got too many attachments. túlságosan sok ragaszkodása van. Lakshmi Devi is looking for her husband, her eternal Lakshmi consort. Devi az ő örök férjét keresi. So she's discerning in her choice. Tehát ő elég válogatós. One should be. Persze legyünk is azok. No, he's too short, he's too tall, he's too Ez túl fat, alacsony, he's too ez túl thin. magas, túl kövér, túl sovány. He's not qualified enough, he Nem hasn't studied eléggé enough. képesített, Should be. túlképzett. So there's so many criteria. Nagyon sok szempont van. Criteria? Kritérium mondjuk magyarul is, de Kritérium. criteria Jó. szempont. Yeah. Szempont. Igen. Magyar tanárom, so igen. So Lakshmi came and of course she finds Lord Vishnu. Sorry. Lakshmi comes and she finds Lord Vishnu. És akkor jön Lakshmi és megtalálja az Úr Visnut. And then at the very end, Ezután at the very end, so a legesleg végén comes Dhanvantari. jön Dhanvantari. Dhanvantari is who? Ki ez a Dhanvantari? Yes, he's an incarnation of the Supreme. Ő a legfelsőbbnek az inkarnációja, And he is, és még mi? sorry? So if you go to, I went once to an Ayurvedic seminar. Egyszer elmentem egy Ayurvéda szemináriumra. Actually, I didn't go to it. I was helping to organize an Ayurvedic seminar. Tulajdonképpen én nem is beiratkoztam egy ilyenre, hanem is segítettem megszervezni egy ilyen szemináriumot. Every year to Bhaktivedanta Manor, the Association of Ayurvedic Practitioners would come and hold their weekly, a one-week seminar with one of the topmost Ayurvedic practitioners in the world. They would hold it at Bhaktivedanta Manor. Tehát a Bhaktivedanta Manorban az Ayurvéda tudománynak a szervezete egy egyhetes képzést szervezett, amire meghívták a legkiválóbb Ayurvéda szakembert a világon. One of. Vagy az egyik legkiválóbb szakember. And he was, anyway, and they would have a picture of Dhanvantari. És akkor ők kirakták Dhanvantarinak a képét. So he's medicine.
Tehát ő az orvostudomány. Yeah, so he's the incarnation of medicine. Ő az orvostudománynak az inkarnációja. And he's holding a wonderful, beautiful golden jug. És egy csodálatos, gyönyörű, aranyból készült edényt tart a But what's kezében. even more important than what the jug is made of Annál, hogy miből készült ez az edény, Is what's sokkal inside. fontosabb volt, hogy mi volt benne. inside the jug. És mi volt benne? What's inside the jug? Hogy mi volt benne. And that is nectar. És ez volt nektár volt. So then Vantari appears from the churning and he's holding the nectar, the amrit. Tehát a köpülésből megjelenik Dhanvantari, és kezében ott van a nektár. If you drink this nectar, then you will be invincible for one manvantara. Hogyha ebből iszol, akkor egy manvantarára legyőzhetetlenné válsz. And that's a long time. Azért ez egy elég hosszú idő, ugye? Yeah. So then everyone wants this Hát nectar. mindenki akarja ezt a nektárt. When the demons saw, and I'm going a little bit faster, when the demons saw this pot of nectar, kumbha is called a kumbha. Ugye amikor a démonok látták ezt az edény nektárt, az kumbának hívták, They grabbed it from the Vantari. elragadták a Dhanvantaritól, And they wanted to run away with this kumbha. és akkor elszaladtak vele. It was meant to be shared. That was the agreement. Ugye az volt a megállapodás, hogy megosztoznak rajta. The truce between the demigods and the demons was called so that they would share whatever is produced of this churning. Azért kötötték a fegyverszünetet, hogy aztán megosztozzanak a nektáron. But as you'd expect, the demons were not following the rules. De hát ahogyan nem csodálkozunk azon, hogy a démonok nem követték a szabályokat. So there's one of the demons called Vrishabharva, Volt egy Vrishabharva nevű démon, and he grabbed the nectar and ran away. elkapta az edényt, And he fled to Patala Loka. és a patála lókára elszökött vele. So bottommost of the lower planetary systems. Ez az alsó bolygórendszernek a legalsó bolygója. And the demigods chased after him, of course. A félistenek persze kergették. And what happens along the way actually is that they drop 4 drops of nectar. Ami fontos, hogy az üldözés során 4 csepp nektár lecsöppent. They drop 4 drops in number 1, Prayag, Allahabad. Egy csepp leesett Prajágnál, ami Allahabad, Haridwar, Haridvárnál, Nashik, Násik, and Ujjain. Ujjainnál. Yeah. So 4 drops, one in each of these 4 places. Tehát ezen a 4 helynek mindegyikén egy-egy csöpp nektár lecsöppent. And therefore it's understood that these places are holy places. Ezért úgy tekintjük, hogy ezek a helyek szent helyek. And there is a Kumbh Mela, which you've heard of, I'm sure. Biztos hallottatok már a Kumbha Méláról. Yeah. So the Kumbh means this pot that Dhanvantari comes Kumbh with. az ezt jelenti, ezt az edényt. Yeah. Because and so people go to the rivers in these holy places. Az emberek elmennek ezeknek a szent helyeknek a folyóihoz, And they bathe in these rivers in order to become free of their sins. és megfürdenek a folyóba azért, hogy a bűneiktől szabaduljanak. So this Kumbh Mela, it takes place 4 times every 12 years. 4 times. Minden 12 évben 4-szer történik meg ez a Kumbha Méla. And this year there was the Maha Kumbh Mela. Idén volt egy Maha Kumbha Méla, And that takes place every 144 years. ugye ez 144 évenként egyszer So this történik. year was a very special Kumbh Mela. Tehát az idei év az egy nagyon speciális. One time in your life that you can attend this Maha Kumbh Mela. Ugye az legjobb esetben is csak egyszer vehetünk részt egy ilyen Maha Kumbha So Mélában. this year over 45 days Ebben az évben több mint 45 nap során, January, February this year, általában, tehát január-februárban ez évben 660 million people attended over this 45 day period. 660 millió, jól értettem? Igen.
660 millió ember látogatta meg a Kumbh Mélát. to take a dip in the holy waters. Csobbantak. That's half of India. Ez India fele. Yeah, 66 times Hungary. 66-szor. Hungarian population is 10 million people. 10 millió. Mind-boggling. Magyarországnak kevesebb, mint 10 millió a lakossága. It's the biggest human gathering on earth. Ez a Földön a legnagyobb emberi gyülekezet. And it's when you go to these places and you think, you know, there's how many devotees do we have here in Hungary? Hány bakta van Magyarországon? How many devotees do we have in Europe, in the world? Hány van Európában, hány van a világban? You know, if you think in the world, okay, just say we have 2 million devotees in ISKCON. Mondjuk hogy van körülbelül 2 millió bakta az ISKCON-ban. Ez a 4 hely, ez a 4 szent hely. 4 szent hely. Négy szent hely. Again. Yeah. And but if you think about, you know, okay, just say 2 million people out of 8 billion people in the world. Ugye 2 millió bakta az ISKCON-ban, és van 8 milliárd ember a Földön. And you think we're pretty small and insignificant. Ugye azt gondoljuk, hogy nagyon kicsik és jelentéktelenek vagyunk. But when you go to these places, then you realize, wow, it's another world. Tehát ugye, ha ilyen helyekre megyünk, akkor rájövünk, hogy hát ez egy egész más világ. And what here may be an oddity for many, És amit itt úgy látunk, sokan úgy látnak, mint egy ilyen furcsaság, it's just a normal way of life in many places. ez máshol meg a normális élet. And it's on a huge scale. És pedig nagyba. We're often affected by the numbers. Minket sokszor befolyásolnak a számok. So many people are practicing this. Annyian gyakorolják ezt. You know, so many people love football. Annyi ember szereti a focit. But when you really analyze it, it's 22 men or women running around after a ball and trying to shoot it between 2 posts. Ugye, de hogyha megnézzük, itten 22 férfi, esetleg nő, szaladgál egy labda után, és megpróbálják berúgni 2 bot közé. Heading it, kicking it, running around. Fejelnek, rúgják, after a silly little ball. Egyszer egy labda. And it's a multi-billion dollar industry. És ez egy sok-sok milliárd dolláros iparág. Hülyeség. Crazy when you really think about it. Hülyeség. Yeah? So, you know, this is normal. Bhakti ez a normális. is normal. A bhakti normális. Just because the environment doesn't tell you that, actually, it's the calling of the soul. Még ha a környezet ezt nem is fogadja el, ez a léleknek a hivatása. So that's Kumbh Mela. Na akkor ennyit a Kumbh Méláról. Yeah. They steal. Vishvaparva steals. He runs away. Vishvaparva ellopja a nektárt, elszalad. And it seems like the demons are going to grab the nectar. They'll share it amongst themselves, and it's game over. Úgy néz ki, hogy a démonok elragadták a nektárt, elosztják egymás között, azt ennyi. So then who comes? De akkor ki jön? The Lord comes again as Mohini Murti. De akkor megjelenik az Úr ismét Mohini Murti formájában. Yeah, there's no pastime with so many varied incarnations all in one. Tehát tulajdonképpen ez a kettelés kiemelkedik az összes többi közül abból a szempontból, hogy milyen sokszor jelenik meg benne a legfelsőbb Úr. Mohini Murti is the most beautiful incarnation on the planet. Most beautiful form. So Mohini Murti az Úrnak a legszebb formája. And with her beauty, she just puts a spell. És a szépségével elvarázsol mindenkit. They're mesmerized. Mindenki lezsibbad. And you know, yeah. So intelligence goes out of the window. Az intelligencia eltűnik. That's the nature of lust. Ez a kének a természete. So they forget everything.
mindenről megfeledkeznek. And Mohini Murti just says, hey demons, why don't you give me that beautiful pot? És Mohini Murti azt mondja, hé démonok, nekem adnátok ezt a kis... I'll take care of it for you. I'll take care of it for you. Én majd gondoskodom rólatok. And don't worry, Ne aggódjatok. I'll distribute it equally amongst all of you. Én majd elosztom szépen egyenlően köztetek. Nothing to worry about, leave it to me. Hagyjátok csak rám a dolgot, ne aggódjatok. And the demons say, okay. És a démonok mondja, persze, hogyne. How could you refuse? Hogy lehetne egy ilyen kérésnek ellenállni? So Mohini Murti gets everyone into a line. Mohini Murti mindenkit sorba Actually, állít. two lines, the demigods sor. and the demons. A félistenek és a démonok. And you can see the demons, they're so mesmerized. A démonok így teljesen el vannak varázsolva. And which one do they want? Do they want her or they want the nectar? Hát igen, nehéz megmondani, hogy most mit szeretnének inkább, őt magát, vagy pedig a nektárt. They want both, Persze mind a kettőt akarják, but they're just so mesmerized by her, they're not thinking. de teljesen le vannak meredve. We have this phrase in English, she has them eating out of her hands. Van egy kifejezés, hogy a tenyeréből eszik. Is it cool? Yeah. And so she says, I'm just going to start with the demigods, but don't worry, I'll come to you next. És akkor azt mondja Mohini Murti, kezdjük akkor a félistenekkel, de ne aggódjatok, ti is sorra kerültek. I'm fair, nothing to worry about. Igazságos leszek, ne aggódjatok. So then she starts giving the nectar to the demigods. És elkezdi kiosztani a nektárt a félistenek között. And so she's distributing to all of the demigods and the demons. They'll do whatever she wants. Sorry. She starts distributing to the demigods. Elkezdi kiosztani a nektárt a félistenek között. And she's almost finished the nectar. És már majdnem végzett a nektárral. And there's one demon És van egy démon, who's just a bit switched on. aki egy kicsit úgy maga eszéhez tér, He comes to his senses észre tér, and he thinks, this is dodgy. I don't azt mondja, hogy trust. ez valami simlisség. So then he joins the queue of the demigods. És akkor beáll a félistenek sorába. And Mohini Murti also gives him a bit of nectar. Neki is ad egy csepp nektárt. And he takes the nectar and quickly puts it in his mouth. És ő fogja a nektárt, és gyorsan berakja a And then szájába. Mohini Murti realizes, hey, this is a demon. És akkor Mohini Murti rájön, ez egy démon. So then straight away, of course this is Lord Vishnu, so then Mohini Murti gets her Sudarshan chakra and chops his head off. De hát, mint hogy ő az istenség legfelsőbb személyisége, Vishnu, ezért a csakrával azonnal levágja a fejét. But he had already taken the nectar. De már a nektár az már... But it hadn't gone down. De még nem csúszott le a torkán. And therefore his body dies. A teste ezért meghal. But the head remains. De a fej megmarad. Yeah. So this is wonderful Rahu. And if you know anything about astrology, then he causes lots and lots Hogyha of asztrológiával problems in your foglalkoztok, life. akkor tudjátok, hogy a Rahu sok-sok kalamajkát tud okozni az életünkben. And he's had the nectar. Tehát ugye ő megkapta a nektárt. So for one whole manvantara, Tehát egy teljes manvantara erejéig Rahu's going to be around causing trouble for all living entities. a Rahu az itt lesz, és mindenféle élőlénynek kalamajkát okoz. So, yeah, this is the pastime. Ez a kedvtelés. This is a wonderful pastime. Csodálatos kedvtelés. Srila Prabhupada also went to Kumbh Mela to bathe. Srila Prabhupada szintén elment a Kumbh Mélára megfürödni. But is this our process? Is this our process? Ez a folyamat. Our process. A mi folyamatunk. Do we go to Kumbh Mela? Megyünk a Kumbh Mélára? Some do. We went, ISKCON devotees in the 70s, just to teach. Correct.
So our purpose of going Tehát, to hogy Kumbh Mela, bocsánat, a iszkon bakták is mentek a Kumbh Mélára prédikálni. our purpose of going to Kumbh Mela is not to bathe in the waters and relieve ourselves of sin. Mi nem azért megyünk a Kumbh Mélára, hogy a vízbe megfürödve a bűneinktől megszabaduljunk. Srila Prabhupada described that it's like an elephant bathes and then comes back out and then rolls around in the dust again. Srila Prabhupada sokszor használta azt a hasonlatot, hogy az elefánt, amikor megfürdik, nagyon alaposan megfürdik, és amikor kijön a vízből, akkor megint meghempereg a porban. You go there, you deposit your sins in the Ganges, you come back out and you continue sinning. What's the point? Tehát ugye elmész a Kumbh Mélára, megfürödsz, megszabadulsz a bűneitől, kijössz a vízből, és újra folytatod a bűnök gyűjtögetését. The process of Krishna consciousness is there to relieve one of the tendency to sin. A Krishna tudat folyamata arról szól, hogy a bűnök elkövetésének a hajlamát írtsuk ki. And so when we go to Kumbh Mela, we go for preaching. Srila Prabhupada went for preaching. Amikor mi a Kumbh Mélára megyünk, akkor prédikálni megyünk. Srila Prabhupada is azért ment. And if they bathed, then the bathing is not so that I can relieve myself of sin, but rather to respect Mother Ganga. És amikor megfürdünk, akkor nem azért fürdünk, hogy a bűneinktől megszabaduljunk, hanem hogy kifejezzük tiszteletünket a Ganga anya iránt. So having taken this nectar, the demigods regained their position. Tehát ezzel ennek a nektárnak a bevételével a félistenek visszanyerték az erejüket. So this churning can be likened to our own spiritual lives. Ezt a köpülést hasonlíthatjuk a saját lelki életünkhöz. At the beginning, the demigods and demons came together, they made a truce. Az elején ugye a félistenek és a démonok ugye összejöttek, fegyverszünetet kötöttek. Yeah, so you may have been fighting with the idea of God, but then at a certain point you come to a truce and you begin to accept, okay, there's God. So at the beginning, one is maybe fighting with the idea of a God, maybe I believe, maybe I don't. A kezdetben lehet, hogy valaki küzd az a gondolat ellen, hogy van Isten. You call a truce. Akkor fegyverszünetet kötsz. And you accept, okay, there's God, and I'll És worship. akkor aztán elfogad. Jó, igen, van Isten. So the demigods and demons, they call this truce and they start to churn. Ugye a félistenek és a démonok megkötötték ezt a fegyverszünetet, és elkezdték a köpülést. They're very enthusiastic. Nagyon lelkesek voltak. The beginning of spiritual life, often devotees are very enthusiastic. A lelkiélet kezdetekor a bakták általában nagyon lelkesek. Rupa Goswami says, Shubhada, one of the 6 symptoms of devotional service is that there's auspiciousness in life. Ugye Rupa Goswami szerint a lelkiélet 6 tüneteinek közül az egyik a lelkesedés. Auspicious, kedvezőség, bocsánat. Yeah. And so there's a lot of enthusiasm at the beginning. És akkor van egy csomó lelkesedés az elején. But then they found trouble. De aztán jönnek a nehézségek. Mandara Mountain, it was sinking. Mandara Mountain kezdett So then elsüllyedni, a struggle begins. és akkor jön a küzdelem. So in this way, at the beginning, it's very blissful, it's very wonderful, but there are ups and downs. Ugye az elején nagyon-nagyon csodálatos, de aztán vannak hullámvölgyek, hullámhegyek. An individual goes from enthusiasm to struggle, back to enthusiasm to struggle. Lelkesedés, küzdelem, ez az egyénnél is így megy. At a certain point, maybe a devotee thinks, do I really want to carry on with this? Van olyan pont a bakta életében, amikor felteszi a kérdést magának, most tényleg akarom ezt csinálni? Is this process for me? Ez vajon az én folyamatom? Who's thought that before? You don't have to say it. Yeah? Yes. Ugye, ez mindenkivel előfordul. Yo. So like that, there's struggle at the beginning. Tehát, hogy ugyanígy a félistenek és a démonok is küzdenek. But the Lord comes to help, build a base. De az Úr jön és segít, és mint kurma ad egy alapot. So the Lord comes in the form of Vaishnavas, Guru Sadhu Shastra. A Úr megjelenik, mint Vaishnava, Guru Sadhu Shastra. Then in the middle of spiritual life, A lelkiélet közepén, you get through the beginnings, the struggles, the ups and downs. ugye túljutsz a kezdeteken, a föl-le hullámvasúton, You persevere. kitartasz, Everyone has to persevere through the difficult times.
Mindenkinek ki kell tartani a nehéz időkben. Don't give up. Ne adjátok fel. Never stop hearing, chanting and associating with devotees. Soha ne hagyjátok abba a hallást, az éneklést és a baktákkal való társulást. Hold on to these things at least. Kapaszkodj ezekbe a dolgokba. Because you will get through the tough times. Mert túl fogsz jutni a nehéz időkön. Everything is temporary. Minden átmeneti. So as you get through, and it's amazing, Vishnu Thakur describes in the Madhura Kadambini. Ugye a Madhura Kadambiniben ez el van magyarázva. That it describes the whole scientific process as a soul, as an individual progresses through the various stages of devotion. Ugye ez tudományosan el van magyarázva, hogy az egyén hogyan jut át a különböző fázisokon az odaadás felé. And as you get over the ups and downs, you can really get to some serious spiritual practice. És hogyha ezen a felle hullámvasúton túljut, akkor kezdődik igazán komolyan a lelki gyakorlat. So the demigods and demons, they begin, when things are smooth, they really begin to churn. És amikor tehát ugye a félistenek és a démonok is ugye akkor túljutnak, amikor megvannak a feltételek, akkor elkezdenek köpülni. And as they're churning, many attractive things come. És ahogy köpülnek, nagyon sok vonzó dolog kerül elő. In the same way, as you become a steady practitioner of Krishna consciousness, many attractive things may come. Ugyanígy, hogyha egy ilyen szilárd gyakorlóvá válsz a Krishna tudatban, nagyon sok jó dolog jön ki belőle. We may get a certain amount of comfort. Valamennyire egy ilyen megnyugtatást kapsz. A certain amount of recognition or respect. Egy kis elismerést kapsz. Various other material benefits. Vannak még anyagi előnyök is. Maybe the mode of goodness is also a trap. Talán még a jóság kötőre is egy csapda. The mode of goodness is a trap. Vajon a jóság kötőre egy csapda? Because it makes you think, I quite like it here. Mert azért, mert arra vezet, hogy azt mondja, egész jó így. It's nice, it's not too bad. Yeah, they always, all these devotees, and Ānanda Caitanya keeps talking about how terrible the material world is. Ugye minden bakták azt mondják, az Ānanda Caitanya, hogy milyen borzasztó ez az anyagi világ. But it's not just him, Srila Prabhupada keeps saying it. Tehát nem csak ő, Srila Prabhupada is állandóan ezt mondja. But that's not my experience, it's quite nice here. Tehát az én tapasztalatom nem ez, én egész jól el vagyok. So this is one of the traps that comes in this middle stage. Ugye ebben a középső fázisban ez a csapda. They're distractions. Ezek a figyelmet elvonó dolgok. Just like all of these nice things which come from the churning, they're distractions. Ugye ami a köpülésből jött, ez a sok szép dolog, ezek is tulajdonképpen ilyen figyelmet elvonó dolgok. Because ultimately we're looking for the nectar. De mert hiszen végső soron a nektárt akarjuk. If you stop churning because you get distracted, hogyha abba hagyjuk a köpülést, akkor dolgok elvonják a figyelmünket. You won't come to the stage of maturity. És nem tudsz eljutni az érett fázisba. The real thing is nectar. Az igazi dolog a nektár. And for us, what is the nectar? De számunkra mi a nektár? Taste, more. Íz. Bhakti, devotion. A bhakti, az odaadás. More. Még. Life. More specific. Krishna prema. Krishna prema. Love for Krishna. Krishna iránti szeretet. That is the nectar which comes at maturity. Ez az a nektár, ami az érett fázisban jön. And this is what we have to keep an eye on always. This is the goal. És ez az, amit állandóan szem előtt kell tartanunk, ez kell legyen a cél. So it's not just some temporary material benefit, but it's the eternal goal of life. Ez nem egy átmeneti előny, hanem ez az élet célja. Yeah, so when we look at this churning, it is very similar to our journey in Krishna consciousness. Ha nézzük ezt a köpülést, ez nagyon hasonló a mi utunk, Krishna tudatos utunkhoz. Yeah, so there's various obstacles and opportunities along the way. Az út során találkozunk akadályokkal, lehetőségekkel. Shishidanitai Vijay Garanga ki. Jai!
So, Rahu is there. Ott van Ráhu, The demigods have the nectar. a félistenek megkapták a nektárt, Demigods don't get it. Demons don't get it, sorry. a démonok nem kapnak nektárt. So the demigods then take the ascendancy. Tehát így akkor a félistenek így felülkerekednek. And the demons, they're disgruntled, they're angry, they're hard done by, so they declare war again on the demigods. Persze a démonok meg nagyon, nagyon csalódottak és nagyon haragosak, és hadüzenetet intéznek a félistenekhez. So led by Bali Maharaj, they attack the demigods again. Bali Maharaj vezetésével megtámadják a And what félisteneket. do the demigods do? És mit csinálnak erre a félistenek? They run to Vishnu, they run to the Lord. Mennek, szaladnak Visnuhoz, az And they Úrhoz. say, hey, these demons, they're really intense right now. Azt mondja, hogy ezek a démonok most már nagyon elszemtelenedtek. Bali Maharaj was rebuking the demigods, saying, come on, fight. A Bali Maharaj meg így hergeli a félisteneket, gyerünk, So harcoljunk. Indra killed some of the demons. Ugye Indra megölt egy pár démont, There was a very intense fight. nagyon intenzív volt a harc. And then eventually Narad Muni stopped the fighting. Végül Nárada Muni leállította a harcot. So a lot of demons were killed actually, Tulajdonképpen egy csomó démont megöltek, but they were brought back to life by Shukracharya. de Sukrácsárya visszahozta őket az életbe. Shukracharya is the guru of the demons. Sukrácsárya a démonoknak a guruja. He had something called a Mrityu Sanjeevani, which can bring you back to life. Neki volt egy ilyen valamilyen, amivel vissza tudta hozni a halottakat az életbe. So that was, chapters 10 and 11 describes all the fighting. Ez volt a 11. fejezet, ami a küzdelmet mutatta be. And the last part of this story is in chapter 12. És ennek a történetnek az utolsó eleme az a 12. fejezetben van. And this is very, very interesting. És ez nagyon érdekes. So Vishvaparva took the nectar from Dhanvantari. Vishvaparva ellopta, vagy elrabolta a nektárt a Dhanvantaritól. Shiva, Brahma, they didn't follow. The demigods ran after the demons, but Vishnu and Brahma and Shiva didn't follow. A félistenek akkor utána eredtek, de Brahma és Shiva nem. So they didn't see Mohini Murti. Ők nem nézték, didn't see. Correct. Nem látták Mohini Murtit. So then Shiva was very curious. Shiva nagyon kíváncsi lett. He said, I heard about this beautiful form that you took as Mohini Murti. Hallottam erről a csodálatos formáról, amit felvett, ez a Mohini Murti, I'd really like darshan. de nagyon szeretnék darsant kapni. Please give me darshan. Kérlek, adj darsant. I missed out. Lemaradtam róla. FOMO, fear of missing out. Ugye nagyon félt attól, hogy kimarad valamiből. So Lord Vishnu said, it's dangerous. Azt mondta neki az Úr Vishnu, ez veszélyes. Shiva, don't go there. Not a good idea. Shiva, nem menj oda, nem való ez nekem. I don't want to distract you from your meditation. Nem akarom megzavarni a meditációdat. But Shiva insisted. De Shiva ragaszkodott hozzá. So then the Lord took this form of Mohini Murti. És akkor az Úr felvette ezt a Mohini Murti formát. And Lord Shiva, he was gone. És az Úr Shiva kész lett. His wife was right there. Ott volt mellette a felesége. Okay, so if a husband is there and the wife is there, the husband will control himself in front of the wife. Azért tudjuk, hogy egy férj a felesége mellett azért uralkodik magán. But even though Parvati was right there, Lord Shiva lost all control of himself. És még úgy is, hogy a Parvati ott volt mellette, az Úr Shiva teljesen elvesztette az önuralmát. Because this form of Mohini Murti was the most beautiful, mesmerizing form ever seen. Mert ez a Mohini Murti forma,
ez a leggyönyörűbb, legvarázslatosabb forma, amit valaha láttak. And Lord Shiva was totally bedazzled by this. És az Úr Shivát ezt teljesen elvarázsolta. Obvious lesson to learn that the material energy is very, very strong. Nyilván az egyik tanulság ebből, hogy az anyagi energia roppant erős. And lust is the most powerful force on the planet. És hogy a bolygón ez a kéjvágy a legerősebb dolog. And therefore we have to be very, very careful that we don't get distracted. És ezért nagyon fontos, hogy ebből megtanuljuk, hogy ne hagyjuk magunkat, ne hagyjuk, hogy elvonják a figyelmünket dolgok. Okay. So in this pastime we've seen many different personalities. Ebben a kettelésben sokféle személyiséggel találkozunk. Yeah. So there's gods, there's incarnations, there's demigods, there's living entities. Vannak one God. Van Isten, vannak félistennek, vannak inkarnációk living entities. És élőlények. Yeah. So there's so much variety. Tehát egy nagy változatosság van ebben a And it's important that we have clarity as to who do we worship and who not. És nagyon fontos, hogy megkülönböztessük, hogy kit imádunk, kit nem. We worship God, Krishna. Mi Istent, Krishnát imádjuk. Yeah. We respect or we worship incarnations. Mi imádjuk az inkarnációkat is. With a focus on Krishna. De a fókusz Krishnán van. Our focus should never go away from Krishna. Tehát soha nem szabad, hogy a fókuszból kikerüljön Krishna. We respect demigods. Tiszteletünket ajánljuk a félisteneknek. And we interact with living entities. És interact with living entities. És kapcsolatunk van az élőlényekkel. Different living entities may have different relationships. És az különböző élőlényekkel lehet, hogy különböző a kapcsolatunk. That clarity is important. De nagyon fontos, hogy ez világos legyen. Okay, so that is the churning of the milk ocean. Tehát ez volt a tejóceán kiköpülésének a története. Now chapters 13 and 14 describes the universal leadership, the Manus. A 13-as, 14-es fejezet az univerzum vezetésével foglalkozik, a Manukkal. Yeah. So as we said in chapters 1 to 4 we heard about the first 4 Manus. Az első 4 fejezetben az első 4 Manuról hallottunk. And then in chapters 5 to 12 we've just heard about a little mention of the 5th Manu and then Chakshusha Manu where this whole churning takes place. A 5-től 12. fejezetben egy kicsit hallottunk a Chakshus Manuról, és aztán we heard a little bit about the 5th Manu. Az 5. Manuról, és végül aztán a Chakshus Manuról, akinek a uralkodása alatt a tejóceán kiköpülése történt. So that is up to chapter 12. Ez most eljutottunk a 12. fejezethez. Then in chapters 13 and 14 a 13-as és 14-es fejezetben we are given a quick summary of the final 8 Manus. A többi 8 Manuról fogunk hallani. Yeah, so remember Manvantare Shanukatha. So this 8th canto, if we're to choose one main topic that is covered here, it is the Manus. Tehát, hogyha ebből a 8. énekből egy témát kell kiemelnünk, akkor a fő téma azok a Manuk. Yeah, so what is the function of the Manus? Mi a Manuknak a funkciója? So we have one Manu who's in charge of this universe right now. Ugye van egy Manu, aki az univerzumnak most a dolga vagy gazdája ebben a important responsibilities. Akinek vannak bizonyos felelősségei. His name is Vaivatsva Manu. A neve Vaivatsva Manu. Okay, so what does that mean to me? Why is that important for me? Na akkor ez miért fontos nekem? Okay, so Manus referred to as the fathers of mankind. A Manuk tulajdonképpen az emberiség ősatyjai. Yeah, so Manusya means living entities. Manusya azt jelenti, hogy élőlény. Yeah. And so mankind comes from Manu. Ugye ez a emberiség, ez a Manu szóval rokon. In English, man. Angolban igen. Manu. And Manusya.
manusya, ember. So Sanskrit is the mother of all languages. A szanszkrit minden nyelvnek az ősanyja. So what is the function of a manu? Mi a manunak a funkciója? To establish dharma, artha, kama and moksha. Az, hogy gondoskodjon a dharmáról, artháról, kámáról, moksáról. Dharma means religiosity. A dharma azt jelenti vallásosság. Artha means wealth. Artha azt jelenti, hogy anyagi javak. In very simplistic terms. Most itt nagyon leegyszerűsítve. Kama means material enjoyment. A káma azt jelenti, hogy anyagi élvezet. And then moksha means liberation. És a moksa pedig a felszabadulás. Are we interested in any of these things? Minket érdekel egyik másik? Ez devotees know. Correct. Tehát mint bakták, minket ez nem érdekel egyik How sem. about moksha? Míg az se. Do we want moksha? Mi akarunk moksát? No. So what do we want? But that involves moksha, no? Won't he take us away to a wonderful world where everything's nice and happy and sweet? Tehát, hogy a moksát sem akarsz? Nem akarsz eljutni abba a világba, minden csodálatos és édes és Aren't we minden? suffering here and we just want to get away? Mi szenvedünk itt, csak szeretnénk innen elmenni. Correct? Így van? So then what's wrong with moksha? Mi a baj a moksával? Impermanent. Nem, Yes. nem átmeneti. And also it is escaping. És ez egy menekülés. The focus is to escape. Ugye a fókusz a menekülésen van. Our focus is a desire to serve. A mi fókuszunk azonban az, hogy vágyunk arra, hogy szolgálhassunk. You know? So wherever we serve, we don't mind. Tehát ha mi szolgálhatunk, akkor We don't mind where we serve. Tehát nem, we don't mind. Mind where we serve. Ja, minket nem érdekel, hogy hol szolgálunk. In the 6th canto, Chitraketu. 6. énekben van Chitraketu. Narayana para sarve nakutaschani bibitui sarva swarga apavarga narkeshu apitulyartha darshana. Whether you send Krishna, whether you send me to Swarga, heavenly planets, Narka, the hell, or liberation. As long as I can serve, I'm happy. That's my focus, to serve. Ugye ez a lényeg az, hogy ha mennyei bolygókra küldesz, ha pokoli bolygókra küldesz, tehát mindegy, ha tudom szolgálni Krisnát, akkor én jól vagyok. So you could argue that going back home, back to Godhead, Goloka Vrindavan, is a type of moksha. Lehet persze erre azt mondani, hogy Goloka Vrindavanba menni az egyfajta moksa. But we have to define the terms very clearly. De nagyon fontos, hogy tisztázzuk a fogalmakat. So generally speaking, we dismiss moksha as well as the others. mi nem foglalkozunk a moksával. Because actually what we want to do is serve wherever we are. Mert amit mi szeretnénk, az az, hogy szolgálhassunk. Yeah. I'm just referring to a verse in the 3rd canto which talks about different types of liberation. A 3. énekben van egy vers, amik a különböző felszabadulás különböző típusaival It foglalkozik. describes 5 types of liberation. Ugye 5 féle felszabadulás van, Samipya, Shashri, Salokya, 5 types of liberation are there. tehát 5 féle felszabadulás van. But it says, Diyamanam nagrinanti, one doesn't accept if it is devoid of service to the Lord. De azt mondja ez a szöveg, hogy egyiket se fogadjuk el, hogyha nem tudjuk ezzel szolgálni az Urat. So, going back to the Manus have a very important role to play in terms of establishing these codes, principles. Tehát a Manuknak, visszatérve a Manukhoz, nekünk nagyon fontos szerepük van ezeknek a biztosításában. And this knowledge is passed down to various great souls. És ez a tudás, ez alászáll a különböző nagy lelkek számára. Yeah, so Krishna says at the beginning of the 4th chapter of the Gita that he passed this knowledge down to the sun god Vivaswan. Ugye a Krishna mondja a Bhagavad Gitában, hogy ezt a tudást tovább adta Vivasvánnak. Vivaswan then passed it down to Vaivatsva Manu. Aztán Vivasván Vaivatsva Manunak adta tovább. And then Manu passed this knowledge of the Gita down to Ikshvaku.
És akkor ez a Manu Ikshvákunak adta tovább ezt a tudást. Yeah, so in this way, the knowledge is passed down. Tehát a tudás így száll alá. So is Manu Samhita important for us? Vajon a Manu Samhita fontos nekünk? It is the codes of conduct for society. Ez tulajdonképpen egy ilyen viselkedési szabályzat az So emberiségnek. we refer to it, Mi hivatkozunk rá, but we focus on Bhagavad Gita, Bhagavatam, Chaitanya Charitamrita. de hát azért mi a Bhagavad Gita-ra, a Bhagavatamra, a Chaitanya Charitamrita-ra koncentrálunk. Because if you look at the Manu Samhita, it's actually quite complex and difficult to follow. Ha megnézzük a Manu Samhitát kicsit jobban, kiderül, hogy nagyon összetett és nagyon nehéz követni. And it's very easy to get lost in all of the details of the És Manu nagyon Samhita. könnyű eltévedni a rengeteg részletbe. Whereas a real focus of the Bhagavatam is very clear, prema pamartha mahan, to give prema to the souls. De a Bhagavatamnak nagyon egyszerű és áttekinthető a fókusza, hogy prémát adni az egyéni lelkeknek. So Manu Samhita may be referred to sometimes, but it's definitely not our focus. Tehát a Manu Samhitára néha hivatkozunk, de nem ő áll a fókuszban számunkra. We have to learn principle and detail. Meg kell tanulnunk principle in detail. And details. And detail. Tehát meg kell tanulnunk az elvet és a részleteket. What is a principle, what is a detail? Ja, meg kell különböztetnünk az elvet a részletektől. We spoke about this when Narad Muni is instructing Yudhishthira about Varnashram. Ugye, amikor mi erről beszéltünk, amikor Narada Muni Yudhishthira Maharajot tanította. So, so we spoke about, we gave the example of Vanaprastha. Ugye beszéltünk arról, hogy beadtuk azt a példát, a Vanaprastha ashramot. Don't brush your teeth. Nem mos fogad. Don't comb your hair. Ne fésülködj. Don't shave. Ne borotválkozz. Wear tree bark. Járjál As clothes. fakéreg öltözékben. Live in the forest. És élj az erdőben. How do we understand that? Hogy Today, kell ezt here and érteni now. ma, itt és most. Last week in Turkey, some of you may know Radha Govindapuru. He's based in Romania, the leader there. He took Vanaprastha ashram. Múlt héten Törökországban Govinda Prabhu, aki Romániában van általában, Vanaprastha ashramba lépett. But he wasn't wearing tree bark, you'll be happy to know. De nem öltözött fakéregbe. He doesn't have much hair to comb in the first place. He has Nincs is túl sok haja, amit fésülhetne. and he definitely brushes his teeth. He's a very És well feltétlenül protected mossa a fogát. Yeah. So how do we apply these instructions in today's world? It requires, Srila Prabhupada says, it requires a little bit of intelligence. Tehát Srila Prabhupada azt mondja, hogy ezeknek az elveknek a mai világban való alkalmazásához kell egy kis intelligencia. Otherwise, we may just miss the point. De hogyha ha ez nincs, akkor csak eltévesztjük a fókuszt. Shrutikirti Prabhu asked Prabhupada, how do you differentiate between principle and detail? A Shrutakirti Prabhu megkérdezte Prabhupádot, hogy hogyan tegyünk különbséget a lényege, az elv és a részlet között. Prabhupada said it requires a little bit of intelligence. Prabhupád azt mondta, ez egy kis intelligencia kell. Is wearing a dhoti kurta or sari, is it a principle or is it a detail? Vajon az, hogy dhoti kurtába, illetve száriba járunk, ez vajon elv vagy részlet? Question. Detail. Detail. Someone else? Both. Too intelligent. So if I say it's a detail, Ha azt mondom, hogy ez egy részletkérdés, then it's adjustable. akkor ezt lehet hajlítani. So what if next week I come in trousers and shirt and a tie? to Mi get lesz, to class? hogyha jövő alkalommal én így öltönybe jövök, nyakkendővel? It's just a detail. Ez csak részletkérdés. What I wear is just a detail. Az, hogy mit hordok, az csak egy But részletkérdés. will you be disturbed?
De nem lenne zavaró? Will you look at me funny if I wear, trousers Nem lenne and a shirt? furcsa, hogyha most én öltönybe jelennék? Some people will say, hey, you shouldn't be giving Bhagavatam class wearing clothes like that. Lehet, hogy jönne valaki azt mondja, hogy nem adhatsz Bhagavatam leckét ilyen öltözékben. So then is it a principle or is it a detail? Most ez elv vagy részlet? Their lordships have just been offered boga. Ugye most ajánlottak bógát az uraknak. Would you offer them pizza and chips? Vajon ajánlasz nekik pizzát, vagy chipset? You ever thought about it? Did you ever think about doing that? Non è medaglia. No, nobody threw. You wouldn't think about it. Nyilván eszetekbe nem jutna. So is it a principle that we only offer their lordships puri, rice, dāsa? Ez vajon egy elv, hogy csak ilyen, tehát puri, rizst ajánlunk az uraknak? So there's many different topics like this, unlimited topics like this, where you'll find Megszámlálhatatlanul devotees sok ilyen disagree. téma van, Where devotees disagree. ahol a bakták nem értenek egyet. And then how do you decide what to do, what not to do? Akkor hogy kell eldönteni, hogy mit csináljunk, mit ne csináljunk? You need a little bit of intelligence. You need a little bit of intelligence. Kell egy kis intelligencia. But there's always going to be devotees and intelligent devotees who disagree. Kellenek intelligens bakták ahhoz, hogy hát vita legyen. And that disagreement doesn't have to be bad, it's not wrong, it's natural. Nem baj, hogyha van véleménykülönbség, ez természetes, There's disagreement in the spiritual world. hiszen a lelki világban is van nézeteltérés. When someone disagrees with me, it helps me to think of things from different points of view. I find it positive. Tehát, hogyha valaki nem ért velem egyet, akkor azzal segít abban, hogy én elgondolkozzak le ezen, és hát igen, hogy elmélyedjek a dolgokban. Yeah, so it can be enlightening, it can be transforming. Ez lehet felvilágosító jellegű egy ilyen nézeteltérés, lehet akár átalakít, meg is At változtathatja the a same nézetet. time, it can lead to anger and frustration, De ugyanakkor dühöt is kiválthat, és resentment, frusztrációt. even enmity between devotees. Még sértődést, vagy akár ellenségeskedést is So okozhat. in life, we see here there needs to be conservatism and then liberalism. Tehát ugye az életben van konzervativizmus, és van liberalizmus. There's these two different moods, Ez két különböző hangulat, and then possibly there's a balance between them. és remélhetőleg a kettő között ki lehet alakítani egy egyensúlyt. We have to maintain our principles, otherwise what do we stand for? Meg kell őriznünk az elveinket, különben akkor mi az, amiért kiállunk? What do I mean by liberalism? You have to adjust things according to time, place and circumstance. Ugye a liberalizmus azt mondja, hogy a dolgokat a körülményekhez, az időhöz kell, stb. igazítani. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur was a real innovator. Sorry, who? Bhaktisiddhanta Saraswati. Bhaktisiddhanta Saraswati egy igazi újító volt. He adjusted so many details. Annyi sok részletet He megváltoztatott. wore an English suit. Időnként felvette egy angol öltönyt. When cars were never seen in India, he had a car traveling in a car. Volt egy autója, amikor Indiában nem is láttak még autót. One time some rich Westerners were visiting, he made them meat. Egyszer, amikor ilyen gazdag nyugatiak jöttek látogatóba, még húst is adott nekik. That's innovation. Ez aztán újítás. Yeah, that's, some would say, liberalism. Mondhatni ez liberalizmus. He was criticized by many. Csomóan kritizálták ezért. But his argument is that, you know how one of his arguments, one of the things he said very nice, he says, the Ganges moves, the Ganges meanders. But it moves, changes course, that's the point. Ugye, tehát az egy ilyen érve az volt, hogy hát a Ganges is kanyarog. But if you bathe in a dry bed, a bed of water, if you bathe in the place where you always bathed before, but the river's now moved. Igen. Tehát ugye, ha egy olyan helyen fürdesz, mindenképpen egy olyan helyen fürdesz, ahol valaha volt folyó, de a folyó már elment arrébb. But because, we always bathe here. De mi mindig itt fürödtünk. Then what can be said? He said. Akkor mit lehet erre mondani? Yes. Hülyeség. It doesn't make any sense. Hülyeség. So he was thinking about what is effective according to time, place and circumstance. Ő mindig úgy gondolkozott, hogy mi az, ami hatásos egy adott hely, idő, körülményben. Prabhupada did the same.
Prabhupád ugyanezt csinálta. And he was criticized. És persze kritizálták. He gave second initiation to Diksha to Westerners. To? People who were eating meat, eating cows. Igen, tehát ő második avatást adott diksát olyanoknak, akik teheneket ettek. Very strongly criticized for this. Nagyon keményen kritizálták ezért. They can go on the altar worship the deity. Engedte, hogy hölgyek imádják a... I'm coming to that. Sorry. They can go onto the altar and worship Ja, the deity. felengedte őket, hogy a múrtikat imádják. And gave initiation. It was second initiation for the men. A második avatást adott a férfiaknak. And Janaki came to Prabhupada and said, "How about me?" És akkor jött Janaki és Prabhupada megkérdezte, és akkor velem mi lesz? And Srila Prabhupada just thought, how can I say no? She's so dear to me. És akkor Prabhupada arra gondolt, hogy mondhatok nemet neki, akkor annyira kedves számomra. So then he said, okay, come on, give you second initiation. És akkor jó, adok nektek második How avatást. can I say no to such a pure-hearted Vaishnavi? Egy tiszta szívű Vaishnavinak hogyan mondhatott nemet? So Prabhupada adjusted principles in order to, adjusted details in order to preach according to time, place and circumstance. Tehát ugye Prabhupada megváltoztatta a részleteket azért, hogy a helyi idő körülményhez alkalmazzon. I'm going to leave you with this quote, Ez lesz az utolsó idézet ma. which Matapu is going to read quickly. Máté. Ismeréve a 8 faszú közül a legkiválóbb fogadta és üdvözölte az összes öreglet kiváló, hatalmas kisiket, hiszen jól ismert minden vallásos elvet, időt és helyet egyaránt szem előtt tartva. Keep going. Elnézést a fordítás. Akik jártasak a vallás tudományában, jól tudják, hogyan alkalmazzák a vallási elveket az idő és a hely figyelembevételével. A világ minden nagy ácsárjája, vallásos prédikátora vagy vallás újítója úgy végezte misszióját, hogy az időt és a helyet tekintetbe véve alkalmazta a vallásos elveket. A világ különböző tájain más és más éghajlat uralkodik, más és más helyzet jellemző, és ha valakinek az a kötelessége, hogy az Úr üzenetét prédikálja, akkor tapasztalatnak kell lennie, hogy mindent az idő és a hely figyelembe vételével tegye. So it can be difficult to know what is a principle, what is a detail. Úgyhogy tehát nem könnyű megmondani, hogy mi az elv és mi a részlet. I wouldn't offer meat to someone who visits this temple, under any circumstances. Én magam részéről semmilyen körülmények között nem ajánlanék húst valakinek, aki jön ebbe a templomba. Someone like Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur has the power and the realization and the purity, the position to be able to make that kind of a decision. De egy olyan személy, mint Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, ő neki megvan az a képessége, a mélysége, a felhatalmazottsága, hogy ebben eldöntse, hogy mit csinál. And therefore we should be very careful in changing things. Tehát legjobb, hogyha nagyon óvatosak vagyunk, mielőtt változtatunk a dolgokon. We should focus on what did Srila Prabhupada say, what did Srila Prabhupada do. Két dologra kell fókuszálni, mit mondott Srila Prabhupada és mit tett. Because in the Mahabharata it explains, long verse, I could explain it but there's no time, Mahajana ének dāsa. Follow a Mahajan, a great soul. Kövessük a nagy lelkeket, follow the Mahajans, kövessük a Mahajanokat, ez a Mahabharatának egy fontos verse, amire most már nincs idő, hogy belemélyedjünk. Otherwise there's unlimited opinions in this world and you can get lost in it all and make lots of offenses along the way. Rengeteg különböző vélemény van a világban, nagyon könnyen elvesztjük a fonalat, hogyha nem koncentrálunk. So it's just a few insights into management in our crazy world. Ez csak egy pár tipp volt arra, hogy ebbe az őrült világban hogyan vigyük a dolgokat. True. So, next week we'll be discussing the dwarf incarnation, Vamanadev. Jövő héten a törpe inkarnációt, Vamanadevát fogjuk tárgyalni. Thank you all for your kind attention. Köszönöm szépen a kedves I figyelmeteket. wish you all a wonderful, intense week of Krishna consciousness. Nagyon intenzív, jó Krishna tudatos hetet kívánok nektek. Reading, chanting, Olvasás, éneklés. and see you next week.
És találkozunk jövő héten. Granth Śrīmad-Bhāgavatam ki Jai. Shri Shri Radhika Vijay Gauranga ki Jai. Tribhuvana Sundar Shri Shri Radhasham Sundar ki Jai. Nittai Gaur Premanandi Haribol. Ānanda Caitanya Prabhu ki jai. Gaur Bhakta Brind ki Jai.